Mai előadásunkat Pálosfalvi Tamás, a Hunrám BTK Történettudományi Intézetének tudományos főmunkatársa fogja tartani Mátyás király 1464. évi törvényéről. Át is adnám neki a szót. Ó, köszönöm szépen, És csodálatos. Na. Még látható is, ez a piros nem volt szerencsés választás, de nem baj. Tisztelt közönség, hölgyeim és uraim, egy vallomással kell kezdjem. Mindig azzal kezdem egyébként az előadásokat. Ez a captatio benevolentii. Mikor elkezdtem készülni az előadásra, akkor meghallgattam az előző három ebben a sorozatban elhangzott előadást, és hát arra felismerésre jutottam, hogy én olyat, mint az előttem szólók, ugye Körmendi, Szovák és Rász tanár urak, olyat én nem tudnék tartani. Ennek két oka van, egy személyes oka. Egyrészt nem vagyok levéltáros, ráadásul nem vagyok sem az oklevéltan, sem a pecséttan, sem a filológia szakértője, ezek után kérdezik, hogy mindenhez értek, majd talán kiderül, lehet, hogy semmihez. Szoktam csipegetni innen, onnan, amonnan, de igazából, ha én egy ilyen hasonló elemzésbe bocsátkoznék, akkor csak hülyét csinálnék magamból. Úgyhogy nem lesz szó persze a dekrétumról, hiszen azért vannak idők is itt, meg én is, de nem olyan kontextusban, mint az előttem szólók fogták fel az ő feladatukat. És van ennek egy nem személyes oka, tudnélik az, hogy az utolsó előadáshoz képest, az Aranybulláról szólóhoz képest is ugrottunk majdnem 250 évet. Ez már a késő középkor, van, ahol Európában ezt az újkornak számítják. A mi szempontunkból az az érdekes, hogy itt már egészen más viszonyokkal és más forrás adottságokkal van dolgunk, mint mondjuk a 13. században. Ugye a korábbi előadók is elmondták a maguk korszakából első megfigyeléseiket a forrásokról. Ugye még mondjuk a 11. században így az ujjunkon számoljuk a okleveleket, a 12-ben mondjuk tucatjával számoljuk őket, a 13-ban mondjuk néhány százzal vagy százasával számoljuk őket, addig a 15. században és a második felében már ezres nagyságrendről beszélünk, és egészen más az okleveleknek a helyi értéke és a felhasználási módja, mint a korábbi időszakokban. Ugye, ha most a elemzendő dekrétumot vetjük össze mondjuk az Aranybullával, akkor a mi esetünkben nem kell azon töprengenünk, hogy például hol adta ki a király ezt az oklevelet, vagy ezt a dekrétumot, hiszen tudjuk, hogy hol adta ki. Nem kell azon töprengenünk, hogy milyen politikai viszonyok magyaráztak ennek a kérdését, hiszen pontosan tudjuk, hogy miért akkor és miért ilyen formában. És nem kell azon sem töprengenünk, hogy mondjuk az egyes törvénycikkek vagy artikulusokat miképpen kell értelmeznünk, hiszen ez már sokkal letisztultabb, sokkal egyszerűbb. Nincsenek se koboldok, se manók, ugye, mint az Árpád-korban mondta volt Engel Pál. Tehát egy viszonylag letisztult viszonyokról beszélünk, és sokkal könnyebb az okleveleket elhelyezni benne. Tehát én, mint mezei történész, sokkal inkább, meg a kollégáim is szerintem, akik nem filológusok mondjuk, sokkal inkább azt vizsgálják ilyen esetben, hogy egy ilyen dokumentumnak mi a történeti háttere, mi a kontextusa, miért került kiadásra, és mi volt ennek a szerepe. Ennek következtében, amiről én beszélni szeretnék, az, hát kettő biztos, harmadikat nem tudom, hogy eljutunk-e odáig. Nyilvánvalóan fontos megérteni, hogy miért akkor adta ki ezt a dekrétumot Mátyás, amikor, hiszen ez egy koronázáshoz kötött dekrétum, de ugye őt nem 64-ben választották magyar királlyá, hanem majd több mint 6 évvel korábban. Tehát mi volt az oka annak, hogy ez a koronázás, ez akkor történt, amikor, és miért kellett el ilyen sokat várni. A második részben beszélnék magáról a dekrétumról, annak a jelentőségéről és értelmezéséről, és ha még van időnk, akkor a végén arra, ami utána következett, hogy lett a bárányból farkas, ez nem biztos, hogy teljesen helytálló, de talán majd el tudom magyarázni, mire gondolok. Ugye mélységes, mélyen múltnak kútja, mint tudjuk, de valahol mégiscsak el kell kezdeni. Ugye kezdhetnénk akár Szent Istvánnál is az útunkat, de célszerűbb egy közelebbi időpontot választani. Ugye 5. László halála 1457. november 23-a, innen gondoltam indítani a kis utunkat.
ugye ekkor ugye 5. László utód nélkül hal meg Prágában, és ott van Prágában Hunyadi Mátyás, a Néhai János kormányzónak a kisebbik, ekkor már egyetlen fia is. Majd fogok így kalandozni jobbra-balra, ennek apropóján csak annyit mondanék el, hogy az, amit a prágai fogságról szoktuk olvasni, az biztos, hogy nem igaz. Tehát Mátyás Prágában nem volt fogságban egy napig sem, elmondom mindjárt, hogy miért. Tudniillik, pontosan tudjuk, hogy Mátyást a még élő 5. László rendelte Prágába, november derekán valamikor, és mire megérkezett a Prágába Mátyás, addigra meghalt a király. Miért rendelte Prágába? Azért rendelte Prágába Mátyást, mert egy kettős házassággal szerette volna rendezni az országnak a megbojdult viszonyait. Ez a kettős házasság úgy nézett volna ki, hogy Hunyadi Mátyás elvette volna Podjebrád Katalint, a cseh Podjebrád György kormányzónak a leányát, és Podjebrádnak az egyik fia pedig elvette volna feleségül Újlaki Miklósnak a leányát. Tehát ezért hívta László Prágába Mátyás, vagy hozatta, bocsánat, László Prágába Mátyást. Eddig Mátyás egyébként Bécsben volt jó fél éven keresztül, attól kezdve, hogy 57 nyarán 5. László magával vitte a kis hunyadi fiút a bátyjának a kivézése után Bécsbe. Tehát ha volt fogság, akkor az bécsi fogságnak célszerű nevezni, nem prágai fogságnak. És Prágában történtek azok az események, amelyek végső soron Mátyásnak a trónra léptét egyfelől meghatározták, és amiről nagyon keveset tudunk. Ugye ezt általában Bonfini krónikája nyomán szoktuk vizsgálni, aki azt állítja, hogy amikor a Szilágyi testvérek, Szilágyi Erzsébet és Mihály megtudták László halálának a hírét, akkor lóhalálában elküldték Prágába Zrednai Vitéz János váradi püspököt, a családnak a félig meddig bizalmasát, hogy egyezzen meg Podyebráddal Mátyásnak a kiváltásáról. Most ez biztos, hogy nem igaz. Egyfelől azért nem, mert Zrednai János biztos, hogy nem ment akkor Prágába, mert ott volt, amikor a király meghalt. És azt is tudjuk, hogy amikor a király meghalt, akkor 4 nappal később éppen Prágából távozni készült, és ettől kezdve igazából nem tudjuk, hogy János püspök hol volt. Tehát valószínűsíthetjük, hogy neki szerepe nem volt abban, amit Prágában végül megkötöttek. Jelesül azt, hogy Podyebrád György eljegyezte az ő Katalin lányát, Kunigunta Kunka Katalin, magyarul Katalinnak szoktuk nevezni lányát, a kis Hunyadi Mátyással, nem kicsi, akkor már ugye 14 éves, de végül is egy gyerekemberről beszélünk. Tehát ez az egyik, amit tudunk, hogy Mátyás Prágában valamiképpen megállapodott Podyebráddal ebben a házasságban. Hogy mi lehetett ennek a háttere, azt nehéz megmondani. Nagyon valószínű, hogy egy olyan paktumot kötöttek ők ketten, és valószínűleg ezeket Mátyás már a saját húdfőből találtak ki, hogy Podyebrád megfinanszírozza Mátyásnak mondjuk így a királlyá választását Magyarországon, tehát kap egy jelentős summát. Másfelől viszont Mátyás vállalja azt, hogy Podyebrádnak segít elnyerni a cseh trónt. Ugye mi volt abban, miért kellett Podyebrádnak bármiféle segítség a saját trónra lépéséhez? Hát az volt a baja, hogy ő huszita kelyhelyseredtek volt, tehát pontosan tudhatta azt, hogy ha ő egy koronálást akar megejteni Prágában, bocsánat, ahhoz kellenek katolikus püspökök, márpedig ilyeneket jóformán sehonnan sem tudott remélni, egyedül Hunyadi Mátyással, tehát az én rekonstrukcióm szerint legalábbis ez az alku volt a prágai megállapodásnak a lényege. Egymás kölcsönösen segítik. Mi volt a baj? Hogy közben ezzel párhuzamosan Magyarországon létrejött egy másik politikai alku. Ezt nevezzük úgy, hogy Szegedi Egyezmény, ez egy közismert dokumentum, egyébként egy közismert politikai aktus, hogy a Szilágyi Erzsébet és Mihály egyfelől, másfelől pedig Garai László és az ő felesége kötöttek Szegeden egy megállapodást, amelyik jóformán az egyik legfontosabb dokumentuma a kor magyar történetének. Mi volt ennek a lényege? Az, hogy a Szilágyi testvérek, inkább kezdjük, tehát Garai László nádor hozzájárul ahhoz, hogy Mátyás léphessen a magyar trónra, és cserében a Szilágyi testvérek garantálják, hogy elveszi Mátyás Garai Annát, tehát Garai nádornak a lányát, és megőrzik, miután Mátyás hazatért, Garait a nádorságban. Mi volt ennek a lényege? Van egy megosztott ország, az egyik fele a hunyadiaknak, illetve most már a szilágyiaknak engedelmeskedik, a másik része a néhai királynak engedelmeskedik, van egy patthelyzet, ugye ennek a feloldására találták ki ezt a megoldást, hogy gyakorlatilag mind a két fél kap valamit cserében a engedményére, és ezzel hidalják át ezt a politikai megosztottságot. És ennek a megállapodásnak egyébként volt egy harmadik nagyon fontos tagja,
akit Garai képviselt, ő nem volt más, mint Újlaki Miklós erdélyi vajda, meg sok minden más ezzel párhuzamosan. Az ő szerepe azért nagyon fontos, mert jó fél éve korábban ő volt az, aki a legfőbb felelőse volt Hunyadi László kivégzésének. És azt már Szegfű Gyula nagyon pontosan látta, hogy Szilágyi Mihályt azért választották Magyarország kormányzójának, hogy garantálni tudja ennek a szegedi alkunak a betartását. Ugye még mindig visszaköszön sajnos a magyar történetirodalomban az a Bonfinire visszamenő tévhit, hogy Szilágyit 5 évre választották Magyarország kormányzójával. Ez nem igaz, ez semmiféle korabeli forrás nincsen, és ennek értelme sem lett volna, hogy egy 15 éves király mellé már sehol nem állítottak kormányzót Európában, Magyarországon sem, korábban sem volt erre példa. Tehát volt 2 megállapodás, egy Prágában, egy Szegeden. Nyilvánvalóan nem kell sokat magyarázni, ez a 2 egymást üti, tehát vagy az egyiket veszi feleségül Mátyás, vagy a másikat. A 2 már akkor sem ment együtt. Ugye Kubinyi Andrásig bezárólag a magyar történészek mindig azt gondolták, hogy igazából itt a Szilágyi testvérek tulajdonképpen tudatosan átverték Garai László nádort. Én szerintem nem ez a helyzet, ők teljesen jóhiszeműen cselekedtek, és tulajdonképpen ez a jóhiszeműség volt az, ami a későbbi problémáknak a forrásává vált. Tehát ők valóban úgy gondolták, hogy ez a házasság Garai Annával létre fog jönni, és nem tudtak arról, hogy közben Prágában egészen másban állapodtak meg Mátyás és Pogyebrád. Ennek ellenére tulajdonképpen a kezdetben úgy tűnt, hogy Mátyás útja ennek dacára sem lesz nehéz a koronázásig, bár, mint a dián is látható, Újlaki Miklós volt aki legkorábban megneszelte, hogy ebből bajok lehetnek, de vele is képes volt kötni Mátyás márciusban, 58 márciusában egy megállapodást, tehát úgy tűnt, hogy sikerül kiiktatni a legfontosabb kerékkötőt ebből a konstellációból. Ugyanakkor egészen egyértelmű, hogy attól kezdve, hogy Mátyás hazatér 58. februárjában, már Csirájában ott van a konfliktus a nagybátyjával, Szilágyi Mihállyal, tehát egyértelmű, hogy Mátyás úgy jött haza, hogy ezt a kormányzóságot nem fogja elismerni. Nem is nagyon tudunk egyébként Szilágyinak az utolsó oklevele kormányzóként, 58 március, ettől kezdve nincsenek kormányzói oklevelei, el is megy a délvidékre, tehát teljesen egyértelmű, hogy be van kódolva a konfliktus ebbe a folyamatba. Ennek lesz a következménye az a szövetség 58. július végén, amelyet Szilágyi kormányzó, az időközben leváltott Garai László nádor és Újlaki Miklós köt egymással. Ugye látjuk, hogy gyakorlatilag a legfontosabb hunyadi vezér Szilágyi Mihály gyakorlatilag 4 hónapon belül egymásra talál Újlaki Miklós és Garai László nádorral. Mi ennek az oka? Szilágyi szempontjából nyilván az oka, hogy képtelen betartani, képtelen garantálni ezt a szegedi megállapodást, elveszíti a befolyását Mátyás fölött. A Garai és Újlaki szempontjából pedig az, hogy ők, mint a Hunyadi László kivégzésének az értelmi szerzői, úgy érzik, hogy Szilágyi elmozdítása és a Szegedi Egyezménynek a felrúgása az rájuk akut veszélyt jelent, nem is ok nélkül egyébként, tehát azzal, hogy a Szegedi Egyezménynek a legfőbb pontjai megsemmisültek, azzal az amnestia is értelmét vagy érvényét vesztette az ő szemükben, tehát attól tartottak, hogy a király, ha átveszi a hatalmat, akkor igenis bosszút fog állni a bátyjának a kivégzéséért. Miközben mindezek történnek, azért Mátyás sem tétlenkedik, és gyakorlatilag attól kezdve, hogy hazaérkezik, megindulnak a tárgyalások Frigyes császárral a Szent Korona visszaadásáról. A koronáról majd a dekrétum kapcsán fogok beszélni, most nem megyek vissza, hogy miért kellett visszaszerezni a Szent Koronát, egyébként szerintem ez viszonylag közismert is. Egy fontos dolgot szögezzünk le, hogy harmadik Frigyes császár, római császárnak ekkor még semmiféle igénye, sem ambíciója nem volt a magyar trónra. Ez megint egy visszatérő toposz a magyar történetirodalomban. Bonfin is felsorolja Frigyes, mint a lehetséges trónkövetelőket. Ez nincs így, nem tudunk arról, hogy bármiféle igény nyújtott volna be. Egyébként nem is lett volna ilyen igénye neki. Az ő igénye majd a következő évben kezdődik, és onnan kezdődik a Habsburgoknak az igénye a magyar trónra, de ekkor még erről nincsen szó. Viszont az érdekes, ezt korábban nem tudtuk, Bonfini írja azt, hogy egyébként felmerült Mátyás mellett Újlaki Miklósnak a magyar királysága is, és egy mostanában előkerült forrás ezt alá is támasztja,
Tehát tényként szögezhetjük le, hogy igenis Mátyás mellett Újlaki királysága is felmerült 58 elején, ennek még lesz következménye. Ami a mi szempontunkból érdekes, hogy 58. októberére meg is születik egy tervezet harmadik Frigyessel, ennek az előkészítője minden bizonnyal János váradi püspök, Zerdner János váradi püspök. Annyira jutnak ezekkel a tárgyalásokkal, hogy 58. októberében Frigyes, a Szent Koronát, ugye Bécsújhelyen tartja a székhelyét, valószínűleg ott volt a korona is egészen mostanáig, elvitetik Grazba, és a magyar követek készen állnak arra, hogy ezt a koronát átvegyék a császár kezéből. Ez egy kulcspillanat, mert ha ekkor ez megtörténik, ez az átadás, átvétel, akkor ez a dekrétum, az most nem 64. április 6-a lenne, hanem mondjuk 58. november vagy 59. január. És ezt egyébként így is gondolták akkor, tehát optimizmus uralkodott mondjuk úgy a magyar udvarban a tekintetben, hogy a korona nem sokára békésen visszatér, és főleg hát nem túl nagy árat kell érte fizetni. Ekkor történik az, hogy október 8-án Mátyás, aki akkor megy a dél-keleti végekre a törökök ellen, lefogadja Szilágyi Mihályt. A mi szempontunkból igazából az, hogy pontosan miért fogadja le, egyébként nem is teljesen világos, az mellékes. Valószínűleg azért, mert egyébként Szilágyi saját terveket szövegetett az ekkor haláltusaját vívó szerb despotaság ügyében, Mátyás pedig nem akart még korona nélkül frissen érkezve egy komolyabb konfliktus az oszmánokkal. Valószínűleg ez volt az utolsó oka annak, vagy utolsó motiváció, hogy lefogassa nagybátyját, de ez minden bizonnyal egy végzetes lépés volt. Tudniillik, ezt követően, ugye november és december folyamán Mátyást a Temesvári, illetve majd a szegedi táborában egy egész sor báró és főúr hagyja ott, és ami igazán fontos, hogy nem csak a korábbi ellenfelei, mint például Jan Vitovec Szlavón Bán, aki a Cillelyeknek volt egy zsoldos kapitánya, tehát nem kifejezetten szerette a hunyadiakat, de mégis meghódolt az újonnan jött királynak, hanem olyan főurak is, mint Kalindzsai László, aki például, hát egyfelől ott volt Nándorfehérvár, amikor Cillei Urikot lemészárolták a hunyadiak oldalán, másrészt Hunyadi Mátyással és Lászlóval került fogságba 57 márciusában, amit követően ugye Hunyadi Lászlót lefejezték. Tehát van egy törés. Sajnos, bár nagyon kíváncsiak volnák arra, hogy ez miért következett be pontosan, azt nem lehet tudni, de az egészen bizonyos, hogy ennek a kulcseleme az Szilágyi Mihálynak a letartóztatása volt. Tehát az, hogy a király lefogadja a saját nagybátyját, azt, akinek voltaképpen mindent köszönhetett, hiszen Szilágyi volt az, aki gyakorlatilag a polgárháborúban 57 folyamán megőrizte a hunyadi hatalmat, és ő volt az, aki keresztül vitte Mátyásnak a királya választását. Ez egy olyan eljárás lehetett, ami nagyon sok embert megrémített, ez az eljárás. Ugye voltaképpen ennek lesz a következménye, hogy 59. február 17-én ezek a pártütő bárok, nevezzük őket így, Újlaki Miklós vezetésével Németújváron magyar királlyá választják harmadik Frigyes római császárt. Ez azért nagyon fontos dátum, mert ugyan ennek nem lett azonnali következménye, Frigyesben nem szorult annyi bátorság, vagy elszántság, vagy akaraterő, hogy ennek érvényt tudjon szerezni, de a Habsburgok, illetve ő ettől kezdve szisztematikusan használta a magyar király címet. Tehát erre a választásra megy vissza az egész későbbi kalamajka, ugye a 63-as szerződés, majd végső soron a Habsburgok magyarországi trónra lépése. Nem korábbra, ez az a dátum, amely minket érdekel. Egy megjegyzés még zárójelben, Garai László, aki ugyancsak részt vett volna ebben az összeesküvésben, ő meghalt, mielőtt Frigyest megválasztották volna, és minden jel szerint az ő pecsétjét, ami nagyon fontos, hiszen az ország ez idő szerinti legtekintélyesebb bárója, utólag függesztették rá, tehát halál után függesztették rá a királyválasztó oklevére. Mint mondtam, igazából a Frigyesnek a magyar választói, ugye voltak köztük, mint Vitovec, akik igazából nem tekinthetők magyarnak, vagy Stájerországban is birtokos főurak,
A magyar választók azok ott hagyják Frigyest, ugye Frigyes megpróbál betörni, vagy elküld egy sereget, ami le is győzi egyébként Mátyásnak a seregét Körmen mellett, de igazából ennél tovább nem merészkedik. Tehát mivel nem tudja, hogy nem tud elmenni Fehérvárra, és megkoronáztatni magát ott a Szent Koronával, ezért nem is tesz erre ekkor erőfeszítést. Ugyanakkor ezzel a választással, ami Frigyesnek ad egy jogcímet, tulajdonképpen oda is vész az a remény, hogy a Szent Koronát gyorsan és főleg olcsón vissza lehessen szerezni. Mátyás szempontjából és a mi szempontunkból ez ennek az egésznek a legfontosabb következménye. Innentől kezdve Mátyás is tudja, hogy egy sziszifuszi munka lesz Frigyest, aki egyébként ragaszkodott ahhoz, amit egyszer megszerzett, rákényszerítsék arra, hogy visszaadja a magyar Szent Koronát. Egyébként Mátyás ennek két nagyon nehéz esztendőt köszönhetett, annyira nehéz esztendőt köszönhetett, hogy 50-90 például gyakorlatilag nem is tettek ki a lábát Budáról, tehát bizonyos szempontból azt mondhatjuk, hogy tétlen szemlélője volt annak, hogy Frigyes mire megy a támogatójának a segítségével. Valószínűleg ekkor rezgett leginkább Mátyás alatt a trón, vagy a leendő trón, de mivel ugye jó királynak és nagy királynak szerencséje is van, nem először és nem utoljára Mátyásnak is segítségére sietett Fortuna. Habsburg Albert hercegnek a személyében, aki Frigyesnek az öccse volt, és aki sehol se találta a helyét a bátyja árnyékában, és egy nagyon komoly konfliktus alakult ki kettőjük között 61-től kezdve, Ausztriában egyébként, de ez Magyarországot is komolyan érintette, hiszen Mátyás zseniálisan ismerte fel azt a lehetőséget, hogyha beáll Albert herceg mögé támogatóként, akkor ezzel olyan nyomást tud gyakorolni Frigyesre, hogy előbb-utóbb kénytelen lesz belátni, hogy nem érdemes ragaszkodni a Szent Koronához. Ráadásul azok a hívei, akik kitartottak Frigyes mellett, is látni fogják, hogy egy veszett ügyet támogatnak, és érdemesebb visszatérni Mátyásnak a pártjára. Ez is történt, 61-ben Mátyás egy komoly sereget küld Albert herceg támogatására, Ország Mihály Nádor vezetése alatt, és tulajdonképpen ennek köszönhető, hogy 62 áprilisára Frigyes is kénytelen engedni az álláspontjából, ezt a megállapodást is egyébként Rednai János hozza tető alá. Ugye Mátyás nagyon ügyes, ő úgy csinál, minthogyha erről nem tudna semmit. Egyrészt, mert Albert herceget sem akarja átverni egészen nyílt, ahol ez történik. Másrészt pedig azt a benyomást akarja kelteni, hogy az egész mögött nem ő áll, hanem a magyar rendek, mondjuk úgy a magyar nemzet követeli vissza Frigyestől a koronát. Ezt a 62. áprilisi gráci megállapodást egy hónappal később, a 62. májusában Budán tartott országgyűlés megerősíti. Ugye nem volt egyszerű menet egyébként, és Mátyás azért is játszotta ezt a szerepet, ugye, mert ekkor már azért nagyon durva feltételeket szabott Frigyes. Egyrészt a váltságdíjat, ugye, másrészt pedig ragaszkodott ahhoz, hogy a koronán kívül jóformán minden legyen az övé. Tehát amit elfoglalt korábban magyar területről, a nyugati határszélen, azt nem akarta visszaadni, és ezt nehéz volt lenyomni a magyar országgyűlésnek a torkán. Tehát egyrészt még fizetni kell azért, hogy miénk, megjegyzem, ugye ez fontos, nem zálogösszeget fizettek vissza, hanem a szerződés szövege szerint, meg Frigyes szerint is, azt az összeget, amelyet Frigyes a saját bevallása szerint a korona megőrzésére költött 1440. novemberétől 63-ig. Ugye? Tehát nyilván sokba kerül egy értékes diadém, ugye megkérte az árát. Megjegyzem, nem igen volt választása Mátyásnak, valószínűleg ha többet kér, azt is kénytelen lett volna kifizetni. És az országgyűlés megszavazza azt az adót is, amely a kiváltás összegére szükséges. A baj az volt, hogy ez 62 május, de 62 őszén Mátyásnak el kellett mennie Havasalföldre, mert bajok mutatkoztak ugye a elvileg magyar vazallus román vajdaságban, ugye oszmán probléma, és ez a hadjárat ez elvitte azt a pénzt, amit a korona kiváltására megszavaztak. Sok minden más, mert ezért kellett várni még legalább egy évet arra, hogy legalább a koronát haza lehessen hozni Magyarországra. Ez végül 63. júliusában történik meg, amikor a magyar delegátusok Bécsújhelyen, megint csak az Rednai János püspök vezetésével, ugye átveszik a magyar Szent Koronát
és lefizetik a megőrzés költségét. Bonfini, Derék Bonfini barátunk nagyon eleven színekkel ecseteli azt a, mondjuk így, kicsit gusztustalan alkufolyamatot, ugye a Frigyes nem kell félteni, ugye ők azzal vádolták, hogy csináltatott egy csomó álkoronát, hogy becsapja a magyar küldötteket, és ugye átveszi sok-sok pénzt, ad egy ilyen fék koronát, amit ő külön legyártatott, és ebből kialakul egy csúnya alkú, és oda hívják azt a Pálóci László országbírót, aki látta a Szent Koronát utoljára, és ő egy bizonyos jelről azonosítja az igazi Szent Koronát, és ezután szurkolják le Frigyesnek a végtelen sok pénzt. Igazából 63. júliusban jön az időpont, amikor Mátyás megnyugodhat, hiszen már itthon van a Szent Korona, és készülhet a koronázására. Ugye ekkor, mikor átteszik a koronát Bicsúján, akkor Mátyás nincs Magyarországon, lent van a Duna mentén táborozik a seregével, mert hogy időközben második Mehmed szultán lerohant a Boszniát, mire a magyar sereg a király vezetésével délre szaladt. Nem csinált semmit Mátyás addig egyébként, amíg a korona haza nem ért. Nem mondom, hogy ezért nem avatkozott be egyébként, mert nyilván nem erről van szó, de az kétségtelen tény, hogy tétlenül végignézte azt, hogy Mehmed szultán ugye elfoglalja Boszniát, és kivégezteti az utolsó bosnyák királyt. Majd miután megérkezik a korona Sopronba, majd Budára, utána indul Mátyás hadjáratra, előbb Szerbiába, majd Boszniára, és ott éri el uralkodásának egyik legnagyobb sikerét, Jajca vagy Jajce Boszniában várának a visszafoglalását egy csomó más erősséggel együtt, és csak ezután, miután ezt végbevitte, ezután hirdeti meg azt az országgyűlést, amelynek az eredményét majd mindjárt elemezni fogjuk. Ugye itt van a meghívó, ez Bárd városának a meghívó, nem tudom, látszik az aláhúzás, igen, tehát benne van, hogy miért, hogy a Szent Korona felvételére hívja őket Fehérvárra, Virágvasárnapra, tehát eredendően Virágvasárnapra hirdette meg a koronázást, ugye ez a szlavóniai Dombron kelt ez az oklevél, tehát jön hazafelé Boszniából, és onnan küldi szét a meghívókat, több is megmaradt egyébként, főképpen a városoknak küldöttek maradtak fenn. Általában egyébként a legtöbb országgyűlési dokumentumunk, amelyek megvannak, azok a városi levéltárból kerültek elő, viszonylag kisebb a száma azoknak, amelyek főüli vagy nemesi levéltárakban maradtak fent. Tehát Dombróról küldi szét, Nagy Csütörtökre küldi szét, de voltaképpen, ezt megint csak Bonfinitől tudjuk, hogy az idő miatt, hát ekkoriban még voltak telek Magyarországon, talán még látunk mi is ilyet, ugye március még gyakorlatilag ebben az időszakban egy téli hónapnak számít, és hogy meg tudjanak érkezni az ország minden részéről a meghívottak, ezért tolják ki a koronázás időpontját, tehát nem sokkal. Ugye Bonfini azt írja, hogy nagypéntekre, valójában nagy csütörtökre, 64. március 29-én megy végbe a koronázás. Ez egyik legfontosabb országgyűlést, ha a résztvevőket tekintjük, akkor is. Nagyon sokan vannak, sok oklevelünk számomra arról, hogy minden megyéből nem is csak követek érkeznek, hanem tömegesen jönnek a nemesek. Tehát valószínűleg az egyik legnagyobb összejövetel volt a középkori Fehérvárnak a történetében. Megadták a módját ennek az aktusnak, mulatságok, mindenféle dolgok, ezek most nem fogunk belemenni, nem érint minket. A lényeg, hogy 29-én Mátyást itt végre 6,5 év után Magyarország törvényes királyának koronázzák. A koronázás után az országgyűlés az megy tovább, tehát ennek az országgyűlésnek csak egy epizódja maga a koronázás, de maga az országgyűlés az még egy jó hétig tart. Ugye a dokumentumunk is április 6-ai dátumot visel, tehát még legalább egy hétig vannak együtt ott a rendek, főurak, főpapok, nemesek, városi küldöttek, mindenki, majd átmennek Budára, és még ott is jó hosszan tanácskoznak. Nyilván volt is mit megbeszélni egyébként, Mátyással egyébként is volt mindig miről beszélni, ebben egészen biztosak lehetünk. Hát itt is látják, amit ott is látnak egyébként, ez a dekrétum április 6-i dátumot visel. Ugye itt látszik, hogy hogyan van összefűzve ezek a pergamellapok. Ugye ez egyik példány, két példányunk van,
az egyik 8, a másik 6 lapból áll, mindjárt erről fogunk beszélni. Itt az újonnan vésetett felségpecsétnek ott is látható az egyik oldala, a másik oldala, amit erre a dekrétumra függesztettek fel. Ugye furcsa helyzet és egyedülálló helyzet, hogy a király 6 évvel a trónlépését követően ad ki egy koronálási dekrétumot. Ugye arra már volt példa első Károly esetében, hogy valakit többször kellett megkoronázni. Ugye őt is azért, mert nem volt meg a szent korona, akkor még próbálkoztak más koronákkal, 2 alkalommal is, de nem jött össze a dolog. Meg kellett várni, ugye Károly majdnem 10 évet várt arra, hogy törvényes királlyá váljon az országban. Ugye Mátyásra csak 6 és felett, és érdekes egyébként, hogy az ő esetében is felmerült egy pillanatig, 58 májusában, hogy mégis megkoronáznák azzal a koronával, amelyet 1440-ben első Ulászló fejére helyeztek. Ugye neki már nem volt meg a szent korona, hiszen Erzsébet királyné ellopatta az Visegrádról, és az ő használatára, az ő koronálásához csináltak Fehérvárott a Szent Istvánnak az érdeke tartójára levett koronából egy pótkoronát, és tudjuk ezt Ján Dlugos lengyel krónikásnak a művéből, hogy ezt a koronát Ulászló el is rakatta szépen Visegrádon azzal, hogy ha nem kerül meg a szent korona, akkor ezzel koronázzák a magyar királyokat, és így a magyar rendek erre át is ruházták annak az érvényét, Fehérvárot. És Mátyás, és egyébként ez is valószínűleg az ő politikai érzéket dicséri, ezt elutasította, tehát nem hagyta, hogy ezzel koronázzák meg, ő kivárta azt, hogy visszakerüljön a magyar szent korona. Minden bizonnyal egyébként ennél sokkal több példány készült, tudniillik, ezt tudjuk a későbbi törvények, dekrétumoknak a példájára, meg a korábbiakra is egyébként. Volt itt szó a Nagy Lajos-féle nagy törvényről is, hogy azt is szétküldték a megyéknek, ott egész sok példányunk maradt fenn. Biztos, hogy ebből is sokkal több készült, tudnék ezeket a törvényszövegeket, hát eleve azoknak, akik jelen voltak, főóra, főpapok, ők is kérhettek példányt, és általában a megyéknek is szétküldték ezeket a példányokat. Nyilván ezért fizetni kellett nagyon sok pénzt, ezért meggondolták, hogy kérnek-e belőle, vagy nem kérnek belőle, de biztos, hogy ennél sokkal több példány készült. Ráadásul, ugye 75-ben az országgyűlés kérte a királyt, hogy erősítse meg ezt a dekrétumot, és fizetség nélkül, ez nagyon fontos, ugye, küldje szét minden magyar megyének. Érdekes, hogy nem ismerünk ilyen példányt, biztos, hogy volt, aki kért ebből egyébként. Hogy miért kérték, ez érdekes, majd mindjárt megyünk tovább. Nyilván nem a cikkelyek, hanem az átírt oklevelek miatt kérték, ezekről mindjárt fogok szót ejteni. Az időpont érdekes, hogy miért kérik pont 75-ben. Ugye ekkor tér haza Mátyás Sziléziából, dicsőséggel övezetten, hiszen az előző év őszén verte rommá az egyesült cseh-lengyel hadakat. Csak hogy Magyarországon ennek már nem örültek annyira. Mert időközben, 74. februárjában a törökök felégették Nagyváradot, és ez egy szimbolikus helyszín, ugye Szent László király nyughelye és Luxemburgi Zsigmondnak a nyughelye, az egyiket nem kell magyarázni, Zsigmond király Mátyásnak az egyik példaképe. És a magyar közvélemény ekkor úgy volt vele, hogy jó, hogy a király sikeresen hadakozik Sziléziában, örülünk, de haza kéne jönni egy kicsit itt az oszmánokkal is foglalkozni, és ennek lesz a vége a szabácsi hadjárat. Megjegyzem, ugye a 75-ös dekrétumnak, vagy petíciónak a második pontja az, hogy a királyi felség lesz szíves a megajált adót a törökök ellen elkölteni most már, hogyha lehetséges. Van egyébként több, tehát ez a két eredeti szövegünk van, de van egy csomó átírásunk. Ez például Kassavárosnak egy példánya. Az írásából látszik, higgyék el nekem, hogy 15. század, még az is lehet egyébként, hogy kortárs magával a dekrétumot, tehát mondjuk a kassai követek már ott lemásoltatták maguknak. Azért húztam alá, mert ugye a derék másoló viceplébánuszt írta vicepalatinus helyett, ugye nem mindegy, hogy valaki alnádor vagy alplébános.
de itt egy gondos kéz, az egész példány tele van egyébként ilyen lapszéli jegyzetekkel, javítgatták a szöveget, hogy azért legyen világos a szöveg valamennyire. Aztán fennmaradt egy egész sor későbbi törvénygyűjteményben. Ami érdekes, az is raktam ki ezeket a képeket, ez is 16. század második fele valamikor, itt Mátyás király első törvénykönyvének nevezik a dekrétumot, ez 64. De egy másik, ez egy gyakorlatilag kortárs szövegben például Mátyás második dekrétumának nevezik. Itt az első, az a 62-es, az a bizonyos országgyűlési dekrétum, amely intézkedik, vagy amelyik megszavazta, elfogadta a korona kiváltásának a költségét. Az érdekes az, hogy a Corpus Jurisba, amely gyakorlatilag ugye először foglalja össze maga teljességében az akkor ismerté vált dekrétumokat, ott is Mátyás második dekrétumaként van számon tartva, az első itt is a 62-es, de két részre bontva, ezt mindjárt elmondom, hogy miért van így. Egyrészt a Lajos király, András király és Zsigmond császár és király dekrétumainak a megerősítése, a másik pedig azok a hozzáadott törvénycikkek, amelyeket ezen a 60-es országgyűlésen fűztek hozzá a dekrétumokhoz. Mindjárt elmondom, mit fűztek hozzá, mihez. Itt a 60-es dekrétumnak az első sorait látják. Ugye egy elvi megindoklással kezdi Mátyás, hogy mivel dicséretre méltó és boldog az ország, amelyben a helyesen felállított törvények uralkodnak. Ugye általában ezek a fontos vagy fontosnak vélt törvények, ezek mindig egyfajta elvi megokolással kezdődnek ebben a korban már, hogy miért, mi az, ami az uralkodót vezeti. Ez egy kicsit egyébként meg is téveszti a történészt, mert látni fogjuk azért, hogy igazából ehhez a fenkölt és fenségesnek mondható okoláshoz nagyon gyakran egészen triviális dolgok csatlakoznak maguknak a törvénynek a szövegében, amelyeket nehéz összeegyeztetni az elvi deklarációval. Ugye a király úr parancsára, a oklevélnek a jobb felső sarkában. Mi van ebben? Ugye fontos hangsúlyozni, bár azt mondjuk, hogy Mátyás dekrétuma, meg Mátyás törvényei, alapvetően nem erről van szó. Egyik országgyűlésen sem erről van szó. De ezt el is mondja egyébként a szöveg, idézem, vagy nem idézem, hanem ugye összefoglalom, hogy a delegált, tehát a kiküldött főpapok, bárok és tekintélyes nemesek mutatták be a királynak ezen a bizonyos fehérvári gyűlésen. Ez azt jelenti, hogy ugye rengeteg ember gyűlt össze az országgyűlésen, ilyen mennyiségben nyilvánvalóan operatív munkát nem lehetett végezni már akkor sem, de egyik országgyűlésen sem, amikor az történt, hogy a egyes rendek, a főpapok, a főurak, meg a nemesek maguk közül kiküldtek bizonyos számú embert, akik összegyűjtötték azokat a cikkelyeket, amelyeket be akartak mutatni a királynak a megerősítés véget. Ugye a szöveg maga két részből áll. Az első része, ezt is elmondja az oklevélnek a szövege, hogy két szöveget mutattak be ezek a bizonyos kiküldöttek. Az egyik volt András király, Lajos király és Zsigmond király törvényei. Lajos király, ez kicsit megtévesztő, mert nem 3 szöveget mutattak be, csak 2-t. Zsigmondnak az 1435. évi nagy dekrétuma volt az egyik, a másik Lajos király 1351. évi törvénye, és abban volt átírva második Andrásnak az aranybullája. Tehát 2 szövegről beszélünk, az egyiken belül 2-ről. Tehát ez az egyik, amit bemutattak a királynak. A másik, bizonyos cikkelyeket fűztek hozzá, amelyeket a gyűlés résztvevői alkottak a közjó és a béke érdekében, így áll a szövegben. Mátyás ezt a 2 részt a megjelentek kérésére és saját privilégiumba foglalta, és a 2-ös függőpecsétjével megerősítette. És egy méltóságsoros oklevél, ezt csak azért tettem ide,
Lássuk, mi ez a méltóság sor. Ugye ez a királyi privilégiumnak az egyik legfontosabb része, vagy egyik elengedhetetlen része, amelyben elmondja, hogy mely kancellár keze által kelt az oklevél, és fel vannak benne sorolva az idő szerint hivatalban lévő főpapok és bárók, hivatalviselő bárók. Itt látják rajta, ugye a István kalocsai és bácsi érsek keze által kelt, ő a főkancellár, egyébként ekkor lett főkancellár, már erről is ejtünk még egy szót, és aztán következnek, ugye először a főpapok, mindig először a főpapok következnek, aztán pedig a bárók következnek. Mellékesen jegyzem meg, hogy a középkori archontológia, tehát a tisztségviselők listájának összeállításához az egyik legfontosabb forrásunk ezek a méltóságsorok, tehát ebből lehet a legbiztosabban összeállítani a méltóságviselőket. Szépséghibája a dolognak, hogy éppen ebben a korszakban nagyon sok privilegiálist évekkel később állítottak ki, de nem a korabeli viszonyokat tekintették mérvadónak, hanem az akkorit, tehát gyakorlatilag van egy zavar az erőben, de ez minket most abszolút nem érdekel. Ugye itt kivetítettem a piros alapot, ott kezdődik ugye András királynak az aranybullája, ezt csak az érdekesség kedvéért raktam oda. Látható egyébként, hogy itt alulról az 4. sorban ugye kimaradt a Horvátország királya, azt utólag írták ugye fölé, András Horvátország királya is volt. Tehát már a tiszta példánál is vannak egyébként, akadnak egyébként kisebb bakik, de nem olyan bakik, mint mondjuk a mások levelekben. Ugye az aranybullát, illetve Lajos dekrétumát és Zsigmondnak a dekrétumát 35-ből azt nyilván azért iratják át Mátyással, mert ezeket már egyfajta, hát nem azt mondom, hogy szent, de alapszövegeknek tekintettek. Elég világos egyébként, hogy 1464-ben nem akadt már ember Magyarországon, aki az aranybullát tudta volna értelmezni. Ugye Rásztán előadásából lehetett látni, hogy a mai történészek is küzdenek, mint Malacai Jégen, hogy ezeket az egészen archaikus kikötéseket, cikkelyeket értelmezni tudják, és nagyon sok idő telt el egyébként már ekkorra is ahhoz, hogy azt egyetlen egy derék köznemes vagy báró tudta volna értelmezni. Tehát igazából ekkor már az aranybulla egy szakrális szöveg, a nemesi jogoknak a fundamentuma, azért iratják át. Ami érdekes, hogy átiratja Mátyás egyébként Zsigmondnak a törvényét is, mert az nem lép felé ambícióval, de ettől kezdve Zsigmond is, vagy Zsigmondnak a törvénykönyve is egy olyan szöveggé válik, amelyet a trónlépő uralkodók menetrendszerűen írnak át és erősítenek meg. Ugye ez nem új fejlemény, ugye első Ulászlóval már átiratták például ugyanezt a Lajosféle törvényszöveget benne az aranybullával. Ugye 5. Lászlóval nem irattak át semmit, de az volt az oka, hogy amikor ő letette a hűségesküt, akkor már 13 éve király volt, így ő csak arra tette esküt, hogy általában megtartja a magyar királyságnak a szabadságait. És Mátyás is, amikor trónra lép 58-ban, ugyancsak átír egy dekrétumot, ez Albert királynak a 39-es dekrétuma, és ekkor teszik hozzá, vagy pótolják ki, mondjuk így, ezzel a két alapszöveggel. Tulajdonképpen ennek révén történik meg az ő királyi elismerése, illetve magában a törvényben is megígéri, hogy ettől kezdve az ország és a rendek szabadságait tiszteletben tartja. Nem teljesen ez történt, de akkor még valószínűleg mindenki hitt benne, hogy itt egy alkotmányos uralkodás kezdődik. Ez az első, tehát a második, ugye a cikkely nem ok nélkül az, hogy gondoskodni kell a Szent Koronának ettől kezdve az őrzéséről. Hát erre több mint jó okuk volt, ugye 24 év telt el azóta, hogy luxemburgi Erzsébet királyné átadta a Szent Koronát és a kisfiát, 5. Lászlót Frigyesnek az őrizetére, és mivel rengeteg pénzbe került a koronának a kiváltása, úgy volt vele Mátyás, meg valószínűleg úgy voltak a rendek, és hogy ezt jól lenne legközelebb megspórolni, és úgy vigyázni a koronára, hogy senki ne vihesse el illetéktelen. És ettől kezdve van arra, tudjuk, hogy ettől kezdve valóban a Szent Koronát korona őrök vigyázzák, tehát akárki nem sétálhat be, mint szegény Kottanárné, ugye, hogy a bugyjába rejtse, tehát hogy ezt a problémát, ezt orvosolni sikerült ekkor. Tehát nem véletlenül az volt a második pont, hogy a szabadságok megőrzése és a korona őrzése nem ok nélkül kerültek rögtön egymás mellé.
Na most megtehetném, hogy kínzom önöket reggelig, hogy egyenként végigmegyünk a pontokon, de amit mondtam az elején, hogy ezek már nem olyan szövegek, mint az Árpád-kor kulcsdokumentumai, mint az Aranybulla például, hanem gyakorlatilag mondjuk egy ilyen salátatörvényszerűek. Ez azt kell tudni, hogy a középkori országgyűlések ugye két részből álltak, a legfontosabb részük az volt, hogy az alattvalók, hát esetünkben a főpapok, főurak, nemesek, elmondták, hogy mi bántja őket, a nyavajáikat az uralkodónak, és kérték, ezeket orvosolják. Ezeket összegyűjtötték. Mindent is. És ezeket mutatták be az uralkodónak. Ezért aztán ezekben a törvényekben valóban tényleg mindent is meg lehet találni, és minden különösebb rendszer nélkül. Ez nem magyar sajátosság, nem arról van szó, hogy a magyar kancellár, vagy a magyar udvar, meg az országgyűlés egy trehány banda lett volna, hanem így működött mindenhol Európában. Mindenki előadta a sirámait, és ezeket így, ahogy bejöttek, foglalták írásba, és adták oda a királynak. Ezért aztán látjuk, hogy a pontok nagyjából a fele, amelyek benne vannak ebben a dekrétumban, azok az igazságszolgáltatásnak a különböző területeit orvosolják. Ennek az volt az oka, hogy a középkori nemesség szempontjából a jogbiztonság a legfontosabb uralkodói kötelességnek számított. Tehát nyilván ezt nem kell magyarázni, a nemesi birtok biztonságának a garanciája, hogy jól működnek a királyi törvényszékek. És ez egyébként gyakorlatilag valahány dekrétumot nyitnak fel, vagy ütnek fel, ez mindig előkerül, hogy működjenek a 8-as törvényszékek, a királyi törvényszék, nádori, országbírói, ugye, hogy ne lehessen furfangosan halasztásokat kieszközölni. Ez nagyon fontos, mert ugye akkor is voltak olyan fifikás jogászok, akik azért úgy ki tudták kerülni ezeket a kapukat. Tehát halasztás, még halasztás, még halasztás, még halasztás, és nyilvánvalóan egy 500 jobbágytelekkel rendelkező gazdag nemes, az megtette, hogy kivárja. Valaki, akinek csak 2 jobbágytelke volt, az nem tud Budára utazni újra és újra, hogy eredménytelenül térhessen vissza. Neki nagyon fontos volt, hogy a törvényszékek azok folyamatosan és hatékonyan működjenek. Egyházi törvényszékeket is szabályozzák, ugye örök konfliktus az egyházi meg a világi, itt is az volt a lényeg, hogy gyakorlatilag lehetett navigálni, hogy bizonyos ügyeket átviszünk egyikből a másikba, hogy ezeket pontosan lehatárolják. Vannak az egyházi ügyek, a szentszéki ügyek, és vannak a világügyek, ezeket nem lehet egymással összemixelni. És hát ekkor merül fel a nádori törvényszék tartása. Ez is érdekes, mert a nádori törvényszék is visszatér. Ugye egyszer követelik, hogy legyen, eltelik 2 év, követelik, hogy ne legyen, vagy kérik, hogy ne legyen. Mert rájöttek, hogy nagyon jó, hogy kimegy a nádor, és ott el lehet mondani a sirámainkat, de nagyon sokba kerül. Valakinek a birtokán megszáll, igazából nem járnak vele jobban. Ráadásul hamarabb kapnak ítéletet, az, aki negatívat kap, annak rossz. Tehát, hogy ez ugyanez, hogy egyszer kérik, hogy ne. Kérik, megint kérik, hogy ne. Aztán már végképp nem kérik, mert Mátyás ezt is jó kihasználja, és rájuk küldi, akkor is, ha nem kérik, úgyhogy inkább megváltják. Ugye ez van egyébként a tizedszedéssel. Ebben is van cikk a tizedszedésről. Ugye ez az egyházi tized, hogy fizetik a földesurak jobbágyai a tizedet, milyen módon fizetik az egyháznak, püspöknek, ésettek, stb. Itt is egyik évben kérik, hogy legyen a tizedszedés természetben. Eltelik egy év, ugyanők kérik, hogy legyen pénzben. Megint eltelik 2 év, kérik, hogy mégis legyen természetben, majd mégiscsak legyen pénzben. Ugye a királynak ez teljesen mindegy. Tehát amit eléraknak, arra azt fogja mondani, hogy rendben van, úgy lesz, ahogy ti akarjátok, nekem ez nem kerül semmibe. És rengeteg ilyet látunk, rengeteg példát tudnánk mondani. Tehát egymásnak ellenmondó, illetve repetitív, tehát ugyanazt kérik újra és újra, majd elmondom mindjárt, hogy miért van ez így. Ugye a másik nagy csoport, ugye a zavaros idők következményének az orvoslása, zavaros időnek nevezték ekkor gyakorlatilag azt az egész időszakot, negyed század, amelyik 1440-től 1460-ig a király koronázásáig történt, mert hogy ekkor éppen nem volt jogbiztonság. Hát egyrészt polgárháborúnak egy jelentős részében, az elején mindenképpen, de a közepén is 5. László uralma alatt, és hát Mátyás első évei sem voltak mentesek ettől, és ennek rengeteg következménye akadt. Egyrészt ugye birtokfoglalások, ütre-hoptra mindenhol, jogtalan vámok felállítása, jog nélkül épített erősségek, ugye ezeket is egyébként már a köztéri időszakban is egyfolytában le akarták romboltatni, csak nem volt hozzá erő.
Ekkor is le akarják romboltatni, de nagyon érdekes, ugye, hogy működik a középkori állam. Mindjárt belérek azt is, hogy kinek nem kell lerombolni. Ugye akkor is voltak egyenlőbbek az egyenlők között, ugye név szerint belevezik, hogy hát Túzi János, aki Hunyadi Jánosnak a atyai jó barátja volt, az ő várat nem kell lerombolni. Tehát, hogy akkor is megvoltak ezek a kiskapuk, hogy kire vonatkozik a törvény, és kire nem vonatkozik a törvény abban a formájában. Ugyanez vonatkozik, ugye tulajdonképpen erre vonatkozik a legtöbb cikke, ugye az erősségek lerontása, amelyeket ugye, jog nélkül emeltek, a birtokok visszaadása. Most el lehet képzelni, hogy 24 év zűrzavar után hogyan lehetett igazságot tenni mondjuk egy birtokügyben. Ki volt az első, aki elfoglalta, volt hozzá jogcíme, polgárháború volt-e, vagy csak azt mondja, ugye, mert ezzel is visszaéltek egyébként, hogy azt mondták, hogy hát a zavaros időkben azért foglalták el a birtokomat, mert én az ellenpárton voltam, de hát ezek már megszűntek. De nem biztos, hogy azért foglalta el, csak lehetett hivatkozni. Hogyha van egy jogcím, akkor mondjuk azt, hogy azért, mert én ugye politikai elititek voltak. Tehát, hogy igazából akkor sem remélte senki azt, hogy ezeket egy törvénnyel lehet rendezni. Nem is sikerült, hozzáteszem, tehát erősségek lerontásáról sem nagyon van információnk. A birtokperek persze mennek, de éveken át mennek, tehát igazából ilyen törvényekkel nem nagyon lehetett rendet csinálni. Ugye még nem vagyok késő. A jó pénzverése is egyértelműen erre vonatkozik. Ugye? Tehát az elmúlt 24 évben igazából a pénzverést igazából sosem volt teljesen széttagolva, de nem is volt centralizálva. Tehát igazából jó pénz az országban nem forgott, mert vertek a felvidéken, Jiskra, fennhatóságot vertek a király nevében pénzt, vertek Hunyadi nevében pénzt, még mások is vertek pénzt, tehát nem véletlen volt az első számú követelés, hogy legyen végre az országban jó pénz. Nem lett jó pénz ekkor még, később igen, de ekkor még nem sikerült ennek érvényt szerezni. És a külföldi só forgalmának a tilalmazása, a só forgalma az királyi monopólium, de ha nincsen király, vagy a király Prágában van, vagy Bécsben van, akkor erről nehéz beszélni. Ugye volt egyébként ez Hunyadi János, hát mondjuk, hogy privatizálta, és gatyába is rázta egyébként, azt kell mondanunk, hogy Hunyadira sok rosszat tudunk mondani, nem akarok, de a sót egyébként, tehát a pénzügyekhez azért, amikor arról volt szó, hogy neki jó legyen, ahhoz értett. Tehát igazából itt arról volt szó, hogy azokon a határszéli területeken, ahonnan bejött só, mondjuk Ausztriából jött be osztrák só, Pozsony környékére, vagy jött be tengeri só Dalmácia felől Szlavóniába, hogy ezeket szüntessék meg, mert ugye a király, miért volt fontos a só monopólium, mert ezeket központilag osztották, és ennek ára volt. Tehát nyilván ez egy nagyon-nagyon fontos bevételi forrás. Ugye Hunyadinak egy 1454-es forrás szerint csak ebből volt 100 000 forint bevétele. Tehát nagyon-nagyon fontos forrásról beszélünk. És hogy miért? Miért nem érdemes arról beszélni, hogy ezek a törvények ezeknek érvényt szereztek, vagy nem szereztek érvényt? És hogy helyes, amikor azt mondjuk, hogy ezek Mátyás király törvényei. Nyilván egyfelől az, hiszen a király adta ki a saját nevében, a saját pecsétje alatt. Tehát ilyen értelemben mondjuk úgy, hogy nevére vette őket, tehát ezek valóban Mátyás király törvényei, vagy Zsigmond király törvényei, vagy II. Ulászló törvényei, ha úgy tetszik. De igazából ő ezeket csak hivatalossá tette, tehát azt mondhatjuk, hogy amit a király élé bevittek, azt nagyon kevés kivétellel elfogadta, rábólintott. Tulajdonképpen neki azért nem volt semmiféle kockázat ebben, mert pontosan tudta, hogy ebből annyit tart be, ami rávonatkozik, amit akar. És úgy sem tudnak érvényt szerezni annak, amit ő nem akar. Ugye ez mindig így működik, más kérdés, hogy Mátyás ezt nagyon komolyan vette. Korábban is, később is hasonló rendelkezésekkel találkozunk, és mindig azt tudjuk megállapítani, hogy amikor a királynak érdeke, akkor igen, lerombolnak egy várat, de amikor nem érdeke, akkor nem rombolnak le egy várat. Ugye nagyon érdekes, hogy a bemutatott oklevelek, ugye elrendelik, hogy 5. László és Mátyás koronálás előtti oklevelét be kell mutatni megerősítésre. És valóban elindul egy dömping. Ugye miért? Mert 5. László tulajdonképpen Mátyás maga elismeri elődjének, tehát nincs arra szó, hogy őt kiiktatnák ebből de mégis csak egy vitatott személyiség, vitatott uralkodó, az a legjobb, ha ezeket bemutatják. Nem nagyon találunk ilyeneket egyébként, viszont Mátyás oklevelét tényleg tudatjával hozzák, már az országgyűlés folyamán hozzák, hogy gyorsan felség erősítsük, mert ők is tudják, hogy ez jó, ha van egy ilyen oklevelünk. És eltelik egy csomó év, és jönnek a király bizalmasai, és hozzák az okleveleket. És akkor úgy írja át Mátyás, hogy
Nem lévén tekintettel arra, hogy hát az időpontot eltetszett mulasztani, ugye? Tehát ezt 64-be kellett bemutatni, most meg 67-et írunk, de hát ő most jó káder, neki most is megerősítjük, ugye? Tehát azért mindig vannak kiskapuk, nem kell attól félni, hogy valaki elhibáz valamit, ehhez csak annyi, hogy a király jóba legyen. Tehát nyilván olyan ember volt, aki nem volt jó a királlyal, akkor ezt nem tudta el, és akkor egyébként ez birtokvesztéssel járt volna, de akinek volt bejárás a királyhoz, ugye bírta a királynak a fülét, annak ettől nem kellett tartania. Tehát semmiben nem korlátozzák a királyt ezek a dekrétumok, igazából ezek sérelmeket orvosolnak. Általában arra is van például, hogy egyébként a király azt a fáradtságot sem vette, hogy egyáltalán összeegyeztesse a rendek petícióját a saját oklevelével, ezt csak így betették középre, azt jó van, legyetek boldogok, atyafiak. Ugye azért érdekes, mert van a magyar történetésben egy olyan áramlat, amelyik folyamatosan azt vizsgálja, hogy ezekből a dekrétumokból melyik a király érdeke, meg melyik a rendek érdeke. Ugye a törvényeknek a tudományos, vagy hogy mondják, ez nem tudományos kiadása, mindegy, kritikai kiadásában, na bocsánat, a butaságot beszélek, és ugye azt olvassuk a vezetőben, hogy hát ezek a törvények, ezek a királytól vannak, ezek meg a rendektől vannak. És akkor a rendek visszaveszik azokat a jogokat, amelyeket egy évvel korábban Mátyástól kiszaszaroltak. Ugye, ha belegondolnak, mennyire abszurdum, hogy 63-ban, amikor a Mátyás nincs is megkoronázva, akkor elvesznek tőle jogokat, majd amikor megkoronázzák, akkor ezeket visszaveszik tőle. Tehát nincs értelme erről filozofálni, mert ezekhez a törvényekhez a királynak voltaképpen nincsen semmi, de semmi köze. Hogy mennyire így van egyébként, már nem fárasztom önöket sokáig, ugyanaz az országgyűlésen elfogadnak, vagy megszavaznak egy seregállítást. Ugye az oszmánok ott vannak a határon, és nem tágítanak. Ugye Mehmed szultán azért ő nem lebecsülendő ellenfél, és kell egy sereg. A sereghez meg kell nagyon sok pénz. Ugye úgy rendelkeznek, hogy az egész országban minden 12 porta után egy lovast kell felszerelni. Valószínűleg nehéz lovast, de ezt nem tudjuk. Akik erre nem képesek, és ilyenek nagyon sokan vannak, vagy nem vállalják, ugye hát a lehetőséget felkínálja a király, azok 10 aranyforintot fizethetnek, nyilván ugyancsak 12 portánként, de ez majdnem 1 forint adót, tehát gondoljunk bele. Tehát meg lehet váltani a katonállítás pénzzel. Csak ugye ott a bökkenő, hogy 62-ben Mátyás megígérte, nem először is, nem utoljára, hogy nem lesz többet rendkívüli adó. De akárhonnan nézzük is, ők se voltak hülyék, tegyük hozzá, tehát az országgyűlésen sem hülyék jelentek meg. Tehát ha valakinek fizetni kell a katonállítás helyett, az egy adó. Ezt lehet variálni jobbra-balra, ez akkor is csak egy adó. De ugye van gógyi, bele is foglalják a törvénybe, ugye, hogy olyan megoldást találtak ki, hogy se a király esküje, se a főurak ígérete ne sérüljön. Most nem mondom, hogy mit találnak ki, mert nem ez a lényege, de hogy mindig van a király számára egy kiskapu, hogy jó, ha megígértem, úgy ígértem meg, most meg így szeretném. És egyébként ez innen végig megy egészen Mátyás haláláig, mindig megígéri, most is megígéri, ahányszor kivették, mindig megígéri, Ucsó, ez biztos az Ucsó gyerekek. Azt is megígéri, Ucsó, és ez csak a törökök ellen, és sose a törökök ellen, ugye kivéve 75-ben, amikor tényleg a törökök ellen, sose tartja be. És igazából mi érdekes, hogy nem is lehet rákényszeríteni. A végén már, amikor Mátyás hát jóformán átköltözik ugye a sógorokhoz, a szabad levegőre, akkor még kevesebb volt ott a nem németül beszélő állampolgár, és akkor már azt a fáradtságot sem veszi, hogy egyáltalán hazajöjjön, vagy bármit ígérjem. Elküldje a kincstartót, ennyi zsetonkár gyerekek, megszavazzák. Ugye ennek az árát egyébként nem Mátyás fogja megfizetni, hanem majd Korvin János. Meg Ulászló, második Ulászló. Tehát nyilván Mátyás ezt nem tudják számon kérni, megvárják, amíg nem lesz Mátyás. Számon kérik majd Ulászlón meg Korvin János. Ugye Korvin János a trónnal fizet érte, Ulászló meg a rengeteg csesztetéssel, ugye, hogy felség, hát most nem azért választottunk téged, hogy ugyanazt kapjuk, amit Mátyástól, mi olyan embert kértünk, aki lehet alkudozni. Aztán persze vele se lehet, de nem még próbálkoznak. Tehát, hogy a lényeg az, hogy a király, Mátyás is, meg egyébként mindenki más is, azt tesz, amit akar. Az országgyűlés nem korlátozza semmiben. És Mátyás ezt kimaxolja. Tehát még egyszer mondom, ő egyetlen ígéret. Ezt egyébként nem én találtam ki, ha fellopozzák Fraknói Vilmosnak a remek monográfiát, a mai napig a legjobb Mátyás életrajz szerintem. Egy igazi zseni volt Fraknói,
Ő már konstatálta, hogy Mátyás minden alkotmányos korlátot lábbal tiport. Nem tudom pontosan így fogalmazni, ez a lényege. És igazából nincs a bárók kezében olyan fegyver, vagy az országos olyan fegyver, amivel ezt meg tudnák gátolni. Ugye azt választják, hogy Mátyással fellázadnak ugye kétszer, aztán azt mondják, hogy megvárjuk, amíg más lesz a világ. Van még idő az utolsó? Annyi nem is kell. Csak nagyon röviden, és erre fűzném végig tényleg a végét erre, hogy ugye miképpen, ugye a koronálás, és nem a dekrétum a lényeg itt, hanem maga a koronázás. Ugye ettől válik Mátyás igazi, korlátlan és korlátozatlan királyának, megvan a szó. Ugye ekkor véseti meg a felségpecsétjét, ettől kezdve tehet örökérvényű adományokat, ezeket már nem kell átírni, vagy megerősítetni vele. És több forrásunkból is úgy tűnik, hogy valóban ezt a hatalmat, ezt ő kezdettől úgy gyakorolja, mint aki 6 évig erre hiába várt, és nagyon türelmetlen. Ugye ez az első, ez Bonfinitől származik, ugye a király főrangúak szemében kezdett félelmetessé válni, maga feje szerint akar cselekedni, ami a király esetében nem elítélendő dolog. Ugye minden főnemestől hallgató tiszteletet és maradéktalan engedelmességet követelt. És érdekes, hogy Szapolyai egyébként, Bonfini név szerint említi Szapolyai Imrét, ugye atyai barátai elsejét, akit néha napján fenyegetően megdorgált. Ugye Szapolyai azért érdekes, mert ő valóban kezdettől, amennyire tudni lehet, a Hunyadi, illetve a Szilágyi családnak az egyik legfontosabb bizalmasa. Tehát gyakorlatilag 57-től ő már ott van a Hunyadiek udvarában. És ugye nem ingyen, hiszen egy elképesztő mágnás vagyon halmoz fel a felvidéken, de mégiscsak nem érdemtelenül. Tehát ő valóban megszolgálja a király bizalmát, a testvére, ugye István, Szapolyai István pedig kulcsszerepet játszik a felvidéknek a megtisztításában a cseh rablóktól. Tehát nem érdemtelenül kapja a jutalmát, és mégis Mátyás elkezd vele piszkálkodni. Ugye gondolhatnánk, hogy Bonfini, ugye ekkor, amikor Bonfini ezt írja, már Szapolyai nem él, az öccse még igen, hogy Bonfini ezt így utólag meg akarta magyarázni, hogy mi történt. Ugye Bonfini már tudta, hogy mivel lett a következmény, erdélyi lázadás, 70-es lázadás, elégedetlenség, hogy magyarázzuk meg, biztos azért, mert a koronálástól elment a királynak a józan esze. De ugye az érdekes, hogy a másik idézet, az teljesen kortárs. 65, egy olyan milánói követ, akinek az évvilágon semmiféle személyes motiváció nem volt. Mit foglalkozik ő a király személyiségével? De nyilván, ahogy az udvarban járt kelt, hallotta, hogy már nem olyan a király, milyen volt, ugye? Nagyon félik. Főleg mióta megkoronázták. Tehát minthogyha átalakult volna a személyisége. És van egy-két olyan nyomunk egyébként Szapolyétól eltekintve is. Ugye Szapolyait egyébként nagyon érdekes, nem ekkor 64-ben, vagy nem rögtön a koronázás után mozdítja el Mátyás, sőt, ekkor jut a hatalom csúcsára, ugye szlavón, horvát, dalmátbán, Bosznia kormányzója, majd 65 márciusában, vagy 64 novemberében, bocsánat, Zvornik egyet után mindentől megfosztja, és hazaküldi pihézni. Már ezt sem nagyon értették a kortársak. Ugye ugyanezt történik Szécsi Dénes esztergomi érsekkel. Ő az, aki Mátyás megkoronázza 64. március 29-én, megjegyzem Szécsi, ekkor már a 3. magyar királyt koronázza, ugye először 5. Lászlót, azt hiszem ő koronázta a legtöbbet, már unta biztos a végén, ugye először 5. Lászlót, aztán vagy első Lászlót, aztán most a Mátyást. És gyakorlatilag ezzel párhuzamosan Mátyás elveszi tőle a főkancellárságot, és odaadja ugye Várdai Istvánnak és Zrednai Jánosnak. Ugye Szécsi Dénesnek rossz a sajtója, de miért rossz a sajtója a magyar történelemben? Mert Szécsi, az anyukája Garai, az meg már majdnem Cillei. Ugye? Azt már csak rossz lehet. Holott egyébként, és ez Kubin András tökéletesen rekonstruálta, igazából kezdettől Mátyásnak a támogatója, egy pillanatra el nem tántorodik, nagyon nagy segítséget nyújt számára abban, hogy a trónon tudjon maradni. Amúgy egy ideális, a korhoz képest ideális egyházférfiú foglalkozik az egyházának, vagy törődik az egyházának a gondjaival. Tehát semmi, ha eltekintünk attól, hogy honnan jött, semmiféle. Megjegyzem, ezt ő sem értette, el is ment a pápához panaszkodni. Nyilván Mátyás ekkor már magasról tette arra, hogy most hova panaszkodik az esztergomi érsek, megvárta, hogy meghal, aztán választott helyette mást. Megjegyzem, ha tovább tekintünk, ugye
Szécsi az első ebben a hosszú sorban, mert az utóda, az Rednai János, hogy 71-ben Mátyás őrizetében hal meg, a lázadás kapcsán, ugye. Nagyon érdekes egyébként, hogy ezt nem szokás hangsúlyozni, hogy hogyan vált a bárányból farkas. Több forrásunk szerint is egyébként 71-ben Mátyás vízbe akarta folytatni az érseket. Tehát, hogy annyira dübegorult, és ez egyébként jellemző rá, hogy Szilágyi Erzsébet volt az, aki megmentette az esztergomi érseket. Nyilvánvaló, ha ezt megteszi Mátyás, nem is kell vízbe dobni szegény János érseket, megkötöző elég, hogyha kivégezteti. Ez olyan skandalum lett volna, hogy erre azért Mátyás megfizetett volna. Nyilván számolt 10-ig, mondta, hogy kisfiam, ilyet még apácsa csinált, nyugodjál le, számolja 20-ig, és ne csinálj butaságot. De hogy valóban látjuk azt, hogy szép lassan, ugye Szapolyai 67-ben ott lesz az erdélyi lázadásban. Megjegyzem, sokkal komolyabb szerepet játszik, mint azt gondolni szoktuk, mert hogy a 67-ben, amikor az erdélyi nemesek elkezdenek szervezni, még az erdélyi városok, erdélyi nemzetek, akkor Szapolyai az 1000 szám jönnek Lengyelországból lengyel csapatok. Tehát nagyon-nagyon nagy bajban van Mátyás, és nem ok nélkül az a Szapolyai egyébként ennek a egyik vezére, akit 64-ben Mátyásnak éppen ok nélkül. Ugye azt írja Bonfini, azért csapta el, mert Zvornilán leszerepelt, de Zvornilán az egész magyar hadsereg leszerepelt, mert jött egy nem létező felmentő sereg, oszmán sereg, és elpucoltak, mint a húzat, mint ugye Bátor Sir Robin, ott hagyták az ostromot, ugye. És ezt Mátyás, ugye, ez egy jó főnöki attitűd, ezt rávart a Szapolyaira, ugye a főnök Rozsai Bázik, hát akkor a Imre volt a lutas, ugye. Tehát, hogy van egy ilyen rossz főnök attitűd Mátyásban, és igazából tudnánk sorolni egyébként hosszan, de azt kell mondanom, hogy valahol ennek a gyökerei, tehát Bonfini is, akárkitől hallotta, jól látta, és a követ is jól látta, hogy Mátyás valóban, amikor megkapta ezt az óriási hatalmat, akkor azzal nem úgy kezdett élni, ahogy egy megfontolt királynak illenék, hanem úgy, mint aki tényleg erre 6 évet várt, és most minden például az anyait. És nagyon sok olyan probléma, amivel szembe kellett néznie, az igazából ebből a személyes aspektusból ebben gyökerezik, ebben a személyes aspektusban gyökerezik, hogy igazából mondjuk elében Zsigmonddal, vagy később Ulászlóval sosem volt képes kialakítani egy olyan működő alatvaló, uralkodó alatvalói viszonyt a saját embereivel, amilyenre szükség lett volna ahhoz, hogy az országot úgy lehessen működtetni, hogy mondjuk ne lázadjanak föl a király ellen 3 évente, és ne várják a végén kétségbe esetten a halálát. Köszönöm szépen, ennyit akartam elmondani, és ha van kérdés, akkor szívesen válaszolok. Nagyon szépen köszönjük ezt a rendkívül színes és részletgazdag korrajzot Pálosfalvi Tamásnak, és a korábbi alkalmakhoz hasonlóan most is szeretnék lehetőséget biztosítani a kérdések föltételére, úgyhogy a kollégina adja is a mikrofont. Köszönjük. Köszönöm szépen, Rudán Ferenc vagyok. Mi lett Podjebrad Katalinnak a sorsa? Mert ugye a prágai alku szerint Mátyás feleségének kellett volna lenni. Azóta mi történt? Az is lett belőle, 61-ben elvette feleségül Mátyás. Igazából nincs jelentőség, mire Katalin megérkezett, ennek már nem volt, azért nem beszéltem, mert nem volt jelentősége a továbbiak szempontjából. Feleségül vette Mátyás természetesen 61-ben. Tudjuk is, hogy hogyan és mikor érkezett Budára, Ország Mihály Nádor kísért egyébként határól Budára. De ugye 3 év jutott neki, mert meghalt 64 februárjában. Hogy miben halt meg, ugye egyesek szerint gyermekszülésben halt meg, tehát Mátyástól megfogant és abba halt bele, de ezek későbbi információk, kiváló kollégám Cétot Norbert szerint meg van ilyen betegségbe, tüdőbetegségbe. Igazából azért nincs jelentősége, mert nem játszott kolmkolni. Tehát nyilván, hogyha nem hal meg, akkor lett volna nagyon jelentősége. A jelentőség az, hogy ettől kezdve válik Mátyás és Podjebrad viszonya gyakorlatilag ellenségesé. Tehát mivel már a lánya nincsen, semmi olyan kapos nem volt, ami a kettejüket mondjuk össze tudta volna békíteni. Tehát ennyi. Hát az első feleség, aztán egy hosszú szünet, több mint 10 év, és jön ugye Beatrix Nápolyból. Újlak Miklós hogyan lett megbékítve, illetve megnyugtatva, amikor ugye Garai László Nádor meghal, és a triumvirátusból ugye Szilágyi is eltávozik, török fogságba esik, stb. Garai
Nem, az Újlaki. Ő Újlaki. Újlaki, igen, Újlaki. Újlaki Miklós, ugye a triumvirátus Igen. tagja, tehát valahogy el lett simítva köztük a viszony. Nem egyszer, többször el lett simítva. Többször. Évenként elsimították ezt a viszonyt. Igen. Tehát akkor valahogy meg tudta nyugtatni. Hát ugye az első megállapodás, igen, az első megállapodás 58 márciusában az gyakorlatilag az egy teljes megalázkodás Mátyástól, tehát ő azt is vállalja, hogy ha Újlakit bárki megtámadja, akkor ő királyként fog a seregével felvonulni a védelmére. Tehát ez egy méltatlan, de hát ez egy kritikus helyzet, nyilván akkor Mátyás mindent is megígért Újlakinak. És van egy második megállapodás 59. júliusban, miután Frigyest megválasztották királynak, hát abból is minden fűtfát megígért. Tehát, hogy gyakorlatilag igazából Újlakinak nem esik körül. Ez azért fontos látni egyébként, mert mondjuk Angliában az Újlakinál, ha valaki az Újlakihoz képest a tizedét elköveti, ott még azt is halálbüntették, ha valaki nem jelentette azt, hogy a királyról áruló módon beszélt valaki. Ugye Angliában ott rendszeresen százával fejezték le az embereket. Most ehhez képest Újlaki, aki évente fityiszt mutatott a királynak, mégis csak bosnyák királyként halt meg, de ennek oka volt azért, hogy Újlaki az ország leggazdagabb embere. Élvezte a bárók szimpátiáját. Tehát azért ez egy hosszú karrier, jó kapcsolati háló, tehát azért egy ilyen emberrel mindenki kesztyűskézzel bár még Angliában is mondjuk, itt meg aztán végképpen. De annyira nem vált baráti a viszony, ugye 72-ben a lázadás után, illetve az alatt, ugye Mátyás, illetve Szilágyi Erzsébet fiával fogadja Újlaki Miklóst, ugye ez az utolsó megbékélés, és ezután lesz bosnyák király. De még ezelőtt 2 évvel 69-ben is, amikor Pogyebrád és a lengyel király Kázmér Mátyás ellen készül, még mindig úgy tartják számon, hogy Újlaki az ő táborukhoz tartozik, tehát hogyha minden kötés szakad, akkor Újlakira lehet számítani Magyarországon. Tehát igazából ez sose válik egy baráti viszonnyá. Megjegyzem, ha valaki az én bátyámat lefejezi, vagy lefejezteti, hát zokon venném én is. Tehát, hogy... Na de most, ha jogszerűen fejezhetik le, akkor sem, és a jogszerűség a középkorban az más. Persze, meg lehetett indokolni, de azért egy 14 éves gyerek, vagy igen, mikor ott van, mikor a bátyát lenyakazzák, végülis az ellenfelei, ha úgy tesszük. Tehát ebbe László egy báb, a királyi báb. Újlaki meg nem egy báb. Tehát azért, és ehhez képest egyébként Bonfini azt írja, hogy a Lőrinc herceget, az Újlakinek a fiát Mátyás fiaként szerette. Tehát nyilván egyébként uralkodóként azért ezeket nem lehet, tehát nem lehet úgy kormányozni, hogy számon tartom, hogy ki mindenki kóstolgatott már meg, ugye, mert akkor azért nem működik az egész, de bizonyos szintig ezeket el lehetett simítani nyilvánvalóan, de Újlakival sose jártak össze pókerezni. Na. Tehát nyilván el voltak, de azért barátok nem lettek. És Újlaki is ott volt abban a csoportban, amely megválasztotta Frigyest magyar király. Ő volt a főnök. Hát ő volt a főnök. Hát ugye Garai után ő volt a legtekintélyesebb, Garai meghalt, maradt Újlaki. Meg ez a Újlaki lett mégis a későbbi hazumiságnak a keresztapja. Ez nem annyira köztudomású. Tehát ő neki azért, hogy mondjam, ő egy nemzetközi jelentőségű ember, Újlaki Miklós. Méltatlanul elfeledve. Tehát általában egy említés erejéig mindig elmondjuk Újlaki Miklós. De ő azért egy közép-európai volumenű, aki a Cillei grófokkal szövetkezik, aki Miksának a keresztapja, Pogyebrád lányának, vagy a lánya Pogyebrád fiának a jegyese, tehát egy közép-európai Rómába zarándokol, találkozik Sixtus pápával, tehát nem egy ilyen pormelléki, falmelléki emberről beszélünk, hanem az ország egyik legtekintélyesebb főuráról, akinek már az a dédapja is nádor volt. Nyilván egyébként az, hogy Újlaki sérelmezi ezt a viszonyt, és nem szimpatizál Mátyás, benne van, hogy mégis csak az, hogy az én dédapám már nádor volt, hát ennek meg az apja ki tudja, honnan jött, tehát most, és ez nyilván Garainál is belejátszik. És nem ok nélkül állnak egyébként sokan Újlaki mellé valószínűleg, tehát tudjuk azt, hogy Újlaki királysága. Eddig nem gondoltam én sem komolyan, amíg nem találtam korabeli forrást, mert Bonfini persze mond mindenféle érdekességeket, de az, hogy tényleg felmerült, hogy, és nem csak a főurak, hanem még nemesek is támogatták, mutatja, hogy neki azért nagyon komoly tekintélye volt. Igazából ehhez kapcsolódik, hogy a hadi jelentésekből visszakövethető, hogy például az Újlaki Mátyás haláláig felvonult a király mellett. Ugye ráadásul a Délvidéken volt, ahol a törökök aztán végül is jóval később, de a végső csapást behozták. Ez igazából az előbbi kérdésekből merült csak fel bennem, bár folyamatosan foglalkoztatott, hogy ki van emelve ez a 64-es törvény. Látom, hogy gyakorlatilag a haláláig folyamatosan saknácma volt igazából a nemesekkel. Ezt az előadásból utólag sem tudtam igazából megfejteni, hogy ez a halálával
egészen addig kitartott, úgy tűnik, úgy igazából. Tehát a hadi jelentésekben, például az Újlaki kapcsán, hogy ő felvonult mondjuk a 60-as és a 80-as évek között, ugye északtól nyugatra a török ellen, ezek megjelennek a hadi eseményekben? Persze, nem is csak a török ellen, hiszen ott volt a cseh háborúban is. Tehát igazából a török azért egyértelmű, mert Újlakinak a birtokai jó része ott van délvidéken, tehát hülye lenne nem védekezni. Tehát most, amikor az országot védi, akkor a saját birtokait is védi. Másrészt azért ezeket komolyan vették. Tehát a háborúkat komolyan vették. Ezt nem azt úgy kell, hogy Újlakival folyamatosan gyanúsan nézegették egymást, amikor a helyzet úgy alakult, ugye nem ok nélkül 69, a cseh háborúnak a kritikus éve, akkor számítanak Újlakira. Tehát nem folyamatosan vannak ellenséges viszonyban, és egyébként amikor nem, akkor teljesen jól működik a dolog. Meg Szapolyaival sem romlik meg a király viszonya, 67 Daszára sem, egyáltalán nem romlik a viszonya. Nyilván a bizalom megrendül, de Szapolyai sem tűnik el, nem kap ugye hivatalt, ugye egészen 86-ig, amikor nádor lesz egy néhány hónapra, nem kap hivatalt, de ott van. A Garai nádornak a fia, Garai Jobb, ugye 81-ben hal meg, ő is ott van végig, ő sem kap hivatalt, semmilyen tisztséget nem visel, de ott van minden hadjárat, ott van a moldvai hadjáraton például Garai Jobb is. Tehát, hogy ezeket lehetett menedzselni, amikor a dolgok normálisan működnek, akkor nincsen baj. Amikor valami krízis van, mint 71-ben a lázadás, vagy 67-ben az erdélyi felkelés, vagy később ugye a boroszlói hadjárattal kapcsolatos magyarországi belpolitikai vihar, akkor kell figyelni arra, hogy azok, akikben nem teljesen bízok meg, ők mit fognak csinálni. Tehát ezt így értettem ezt a játszmázást. Nem úgy, hogy folyamatosan van egy ilyen, egyébként nyilván, hogy van, tehát ha más nem, akkor egymást is furkálják a bárok, tehát nem mindegy, hogy ki az erdélyi vajda és ki nem az, tehát hogy ilyen van, de ez minden uralkodás alatt van, ez mindig van és mindenhol van. Azt szeretném megkérdezni, hogy Mátyás uralkodásán királynak és mint embernek a jellembeli tulajdonságaival valaki foglalkozott-e? Tulajdonképpen egy 14 éves srác került trónra, akit 20 éves korában megkoronáznak, és 20 éves korában ilyen jelentés megy róla, hogy zsarnokoskodik. Tehát egy királlyal szemben vannak bizonyos erkölcsi elvárások. Hogy ezzel az oldalával foglalkoztak-e Mátyás uralkodásának, ha igen, akkor milyen következtetésre jutottak? Hogy mennyire volt zsarnok, mennyire volt önkényes, mennyire tette azt, amit éppen akart, figyelmen kívül hagyott, és személyeket, dolgokat, állami problémákat. Hát jóformán csak ezzel foglalkoztak. Ha kezdbeszi Fraknóinak a könyvét, akkor ott is léptennyomon vannak ezek az ecsetvonások, hogy tehát ő nem sporolta jelzőkkel. Hadd mondjak akkor egy példát, ugye Szilágyi Mihály. Mert ez megvilágítja, hogy egyrészt szerintem Mátyásnak is megvilágítja a hozzáállását, illetve tulajdonképpen ez egy machiavellista. Ebben nem nagyon fér bele az, hogy az ellenfeleket megkímélem, és az sem, hogy a barátokat mindig megkímélem. Ugye azért érdekes Szilágyi, mert ugye Bonfini leírja 67-ben az erdélyi lázadás kapcsán, hogy Mátyás, mikor hírt vette lázadásnak, akkor elküldte a délvidékre a nagybátyját, Szilágyi Mihályt és Újlaki Miklóst. Majd a következő sorban azt írja, igaz, hogy jön Szilágyi, vagy Szilágyi meghalt Zvornik ostroma után kevéssel, mint hogy valaki szólt volna, hogy már nem él Antónió. De nem Zvornik után halt meg, hanem 61-ben halt meg. Tehát akkor már gyakorlatilag majdnem 7 éve halott. Vagy 6 éve halott, több mint 6 éve halott. Tehát nyilvánvaló, Bonfiniból is azt látjuk, hogy itt volt egy zavar. Tehát az, hogy mi lett Szilágyi Mihállyal, a király nagybátyjával, a király anyjának a testvérével, az imádott anyjának a testvérével. Megint csak gondoljunk bele, hogy a saját családunkban, hogy a nagybácsi junkjuk, eltüntetik, a saját unokaöccse. Mert hogy ez történt, hogy valószínűleg az volt, hogy ez tabusítva volt Mátyás udvarában. Tehát amíg ő él, addig Szilágyit nem kell feszegetni, hogy mi lett vele. Tudnélik ugye, és a kortársak rész is úgy gondolta, hogy ezt tudjuk, hogy Szilágyi fogságba esett, oszmán fogságba esett 1460 novemberében. És a kortárs források is azt mondják, hogy ugye egy ilyen elhamarkodott cselekedet, verbuvált, megsértődött Mátyásra, akkor is összevesztek, persze állna veszekedtek, összevesztek, fogott egy csomó embert, betört Szerbiába, oszmánok a király tiltás ellenére, oszmánok elfogták, elvitték, azt meg kivégeztette. De nem ez történt,
hanem az ország területén belül egy védekező hadjáratban fogták le az oszmánok. Tehát ez már önmagában azt jelenti, hogy nem arról van szó, mert ugye Mátyás ezt kommunikálta, hogy hát én szóltam, hogy Mihály maradja nyugodtan, nem. Itt védte az országot. És ugye Bonfini leírja, hogy a gonosz Mehmed rögtön lefejeztette. Nem adott időt az unokaöccsének, hogy kiváltsa. Csak hogy ez is kamu. Mert pontosan tudjuk egy korabeli jelentésből, hogy Mehmed az utolsónak hagyta Szilágyit. Magyarul várt arra, hogy Mátyás kiváltja. Megjegyzem, ugye ez Mehmed nem volt hülye. Ha én lennék a szultán, a király nagybátyja, az nagyon sok pénz. És Mehmednek is azért minden pénz jól jön. Ráadásul pontosan tudjuk, hogy abból a fogságból, abból a seregből többen is hazatértek. Lábatlani Gergely, Lévai László, Mátyás Lévai Lászlónak segíti összegyűjteni, ajánlott, mikor Európa megy, hogy segítse összegyűjteni a váltságdíját. Akkor mi a logikus magyarázat? Tehát ha ők hazajöttek, akkor Szilágyi miért nem jött haza? Magyarul hagyta meghalni. És nyilván a tabusítás az ide megy vissza, ezt valószínűleg mindenki pontosan tudta. És nyilván mondták, hogy ezt ne feszegessük. Na most, ha egy ember, egyébként erre mondtam machiavellizmus, tehát nyilvánvalóan ha egy politikai célt nézünk, akkor ezt így csinált volna Machiavelli, így kell csinálni. Zavart támaszt, állandóan neked megy, el kell tüntetni. Különben örök baj lesz, mint Újlakival. Tehát Mátyás, ha személyiség. Most, hogy ugye korábban Kubinyi is ugye azt mondta, hogy hát, hogy a prágai fogságban, de ez hülyeségben nem volt prágai fogság. Tehát ott nem vált, ott semmiféle nyomás nem volt rajta. Tehát ott ült a Podgyabrád asztalánál, a gyerek, a lányának a jegyesekét, ott nem fenyegett az életét semmi. Ausztriában sem, egyébként Bécsben sem, mert tudjuk, hogy 5. László, amikor kivitte Mátyást, oda vitette meg Rednai Jánost. Tehát, hogy miért bántotta volna az egyetlen túszát 5. László, tehát az egyetlen ember, akivel tud alkudozni. Tehát nem volt ő életveszélyben, hogy miért, hogy ezt hol tanulta meg, ezt az elképesztő tudatosságot. Nyilván a sikerének ez a titka. Tehát ha nem ilyen, akkor nem beszélnénk ma Hunyadi Mátyásról. Csak amikor az ember ezzel szembe kerül, áldozatként, ugye tudnám sorolni egészen hosszú ideig, és ami baj volt feléként, ezen túl, hogy egy impulzív ember volt, és nagyon sok esetben úgy cselekedett, hogy nem mérte fel a következményt. Ez tipikus főnök, aki akkor rúgja ki nem tudom, a alvezérét, a beosztóját, amikor kijönti a kávét. Tehát ez a mély pont ezért. Tehát, hogy annyi dologban lehetne, amikor a türelméfesztés igazából indok nélkül is. Ez van az, hogy elképesztő mennyiségű emberrel vész össze. Ugye 3 esztergom-mélyesekkel vész össze. Tökéletesen mindenkivel összevész. Minden kancellárral összevész. A legjobb embereivel is összevész. Tehát sorolhatnám a Csupor Miklós Vajdától elkezdve, Laki Túz János. Ugye Túz János azért érdekes, mert őt Galeotto Marcio leír, hogy Túz János nagyon szerette Hunyadit. Hunyadi nagyon szerette Túz Jánost. Szinte testvéreként szerette. És 4 évig Mátyást támaszkodik rá. Úgy támaszkodik rá, hogy szinte minden hatalmat a kezébe ad. Szlavonbán, ajtónállómester, minden az ő kezében megy át szinte. Majd 70-ben, mintha elvágták volna. Nem a lázadás miatt, ezt szoktuk mondani, nem azért, valamiért begurult, és mit ír Galeotto? Mai napig nem tudom, hogy miért. Egy ilyen okos ember, akit ennyire szeretett, miért? És nagyon sok ilyet tudunk mondani. Tehát erre mondtam azt, hogy nyilván, tehát minden főnök és beosztó között vannak konfliktusok, de ha egy főnök minden második beosztatóval összevész, ott azért felmerül, hogy a főnök személyiségben lehet valami, ami nem működik. Csak erre akartam ezzel utalni. És a Szilágyi ez ezért érdekes, hogy a politikai pragmatizmus, hogyha érdekeim azt kívánják, akkor hagyom meghalni a nagybátyámat, akinek egyébként mindent köszönhetek. Lehet, hogy nem tanították meg királynak lenni? Ez egészen biztos. De hát miért tanították volna meg? Jó, nem tudhatta Hunyadi. Megjegyzem, tudhatta, hogy király lesz belőle. azt nem tudhatta, az, hogy esetleg megpróbálkozott. Nyilván jobb nevelést kapott, mint a László, aki sokkal idősebb volt, a Hunyadi László. De hát az, hogy felkészíteni, ráadásul Hunyadi sem volt király, tehát ugye egy király felkészít a családja. Általában ez szokott történni. Tehát király apád is, anyád királyné, te meg király leszel úgy. De most egy erdélyi vajda, vagy egy kormányzó, nem, nyilván nem voltak meg hát azt nem lehet úgy, hogy most tegyük fel, hogy király lesz, és akkor csináljunk mindent így, tehát ez nem működik. Akkor sem így működött. Ettől jó király lett, vagy nagy király, tehát ez kétség nem, miért féltés lenne, ehhez kétség nem fér. Tehát, ha azt nézzük, hogy mi az eredményesség, akkor elképesztő hatékony. Elképesztő hatékony király volt. Nem, hát ez nem kérdés valójában, hanem csak egy
De lesz egy kérdés is, na jó. Hogy ugye itt ugye ez egy 1464-es dekrétum, kvázi törvény, ugye, amit ki van állítva, és az nagyon jól látszódott így az előadásból is, hogy itt vannak bizonyos zavarok, hogy hogyan működött ekkor egy állam, és hogy hogyan jön létre egy törvény. Csak fel szeretném hívni a figyelmet arra, hogy amit most törvénynek nevezünk, ugye még a 16-18. Században is, tulajdonképpen nagyon-nagyon sokáig, azok nem a mai értelemben vett törvények valójában, hanem igények. Én mindig úgy szoktam mondani, hogy ezek nem kőbevésett törvények, hanem igények, amiket lefektetnek az egyes felek. Az egyik fél ugye az uralkodó, a másik fél ugye a rendek. Ezek vagy találkoznak, vagy nem. Te magad is mondtad, hogy ugye egymásnak ellentmondó pontok is lehetnek akár egy törvényben, és nem véletlen az, hogy nagyon sok olyan törvény van, amit ugye meg kell ismételni, de pedig azt meg kell tartani. Ugye ilyenkor a történetben egyértelmű, hogy ugye azért ismétlik, mert nem tartották be. Vagy éppen akkor vált aktuálissá annak a betartása. Tehát, hogy ez az egyik, amit mindenképpen hangsúlyozni kell, és azt is, hogy ugye a mai törvényekhez már csak azért sem hasonlítanak ezek a törvények, meg ugye a későbbiek is sem, mert hogy ott egyéni igényeket foglaltak bele. Tehát ugye a 15. században kevésbé, de ha mondjuk a 17. századi törvényeket nézzük, pláne az erdélyeket, akkor rengeteg magánbeadvány van, amit kvázi törvényé szentelt. Az, hogy az országgyűlésen adták elő egy ilyen sérelmeket tartalmazó felterjesztésbe, és azt az uralkodó, ahogy itt is elhangzott, egyszerűen csak jóvá hagyta. Valahogyan döntöttek, és jóvá hagyták, és ezzel vált a mi szemünkben törvényé, de hát ezek sem törvények, hiszen a törvények általában általános érvények, és nem pedig egy személyre vagy egy ügyre vonatkoznak. Tehát ez az amit így szerettem volna hangsúlyozni, hogy ez később is ugyanígy van egyébként, csak ott akkor jobban látszik valójában. A másik az egy kérdés lenne, ha már megígértem, hogy felmerült bennem, hogy ugye, amikor elmondtad azt, hogy ugye Mátyás király lesz, és Prágában tartózkodik, hogy akkor hogyan történik ez az egész, hogy valóban ő egy személyben döntött erről 14 évesen, vagy pedig voltak körülötte olyan emberek, akik aztán ugye esetenként új politikai tényezőként hatalomhoz jutnak később, ugye a saját uralkodás alatt, és nyilván, ahogy azt jól elmondtad, egy dühös és meggondolatlan főnöki utasítás hatására esetleg ebből kiestek ebből a hatalomból, hogy tudjuk azt, hogy kik voltak ekkor mellette Prágában, vagy pedig egyáltalán nincsen erre semmilyen forrás, és ennek szellemében gondolt azt a Fraktnói, meg gondoljuk mi ugye a Fraktnói alapján, hogy a Mátyás már ennyire érett volt, ugye 14 évesen ismétlen, tehát ezt a hölgy is egyébként nagyon jól érzékeltette a kérdésében. Lesz még egy kérdésem? A másik kérdésem az, vagy inkább elgondolásom, hogy vesszük azt, hogy kik voltak előtte így az uralkodók, és milyen családból érkeztek. Jagelló, luxemburgi, Árpád-háziakról nem is beszéljünk, Anjouk, stb. Mellettük a Mátyás senki nem volt. Tehát, hogy az akkori feudális társadalomban az igenis nagyon nagy súlya volt annak, hogy ki milyen családból érkezett. Te magad is mondtad, ugye az Újlaki joggal mondta, hogy az ő családja sok nemzedékre visszamenően az ország bárói, tehát ugye a magyar tanács tagja, és őt nálad is ugye került ki, és bezedeg a Teapátról azt se tudni, hogy honnan szalajtották. Tehát, hogy számomra simán belefér az, hogy a
Mátyás azért nem tartotta maga mellett ezeket a nagyurakat, és inkább kisebb méltósággal rendelkező emberekre támaszkodott, mert ő maga is kisebb méltóságú volt, és hogyha önmaga mellett tartja ezeket a nagyhatalmú főurakat, akiknek a kapcsolathálóját még mi utólag sem tudjuk igazából feltérképezni, de akkor mindenki tudta, hogy kinek az embere, és mindenki valakinek az embere volt nyilvánvalóan, mert túl nagy hatalommal rendelkeztek ahhoz képest, ahonnan ő jött, nyilvánvalóan háttérbe kellett őket szorítani. Egy-egy hadjáratkor elő kellett őket venni, hiszen ugye a bandériumok alkották ugye a főhaderő ekkortájt, nem lehetett nélkülük semmit sem tenni, akkor a adót meg nem lehetett kivetni valójában. Hogy egy önálló állandó hadsereget nagy létszámban létre lehessen hozni és fenn lehessen tartani. Tehát ezek csak ilyen gondolatok. Volt még egyébként, hogy honnan szerzett adót abban az időszakban, amikor királlyá választották, tehát honnan szerzett annyi pénzt valójában, amikor ezek a főurak nem támogatták őt. Tehát, hogyha egy főúr nem támogat ugye egy uralkodót, az ő birtokáról biztos, hogy nem tud beszedni adót. Nagyon sokat kérdeztél, István. Az utolsót, nyilván nem voltam egész világos, hogy amikor, vagy nem, kezdjük az elsővel, hogy az, hogy ki van mellette, azt nem tudjuk. Valószínűleg nem sokan egyébként. Az, hogy Zrednai ott van, az pontosan úgy, hogy az egyetlen. De ő ott hagyja. Tehát ő eljön rajta, nem tudunk senkit. Egyébként ezt 100-szor végig gondoltam, annyit szóval álltam elő más hülyeséggel. Ez én is azt mondtam, hogy biztos az Zrednai volt az, aki ezt kitalálta. Egy felvilágosult, humanista, műveltségű főpap, közép-európai koncepció, ő biztos ez. De nem volt ott. Nem tudjuk, hogy visszament volna, ideje se volt rá. Tehát, Bonfin írt, hogy elküldték, tehát ez egy hülyeség. És legutóbb azt gondolom, hogy éppen egyébként a Mátyás későbbi pályafutását tekintve, egyébként az, hogy 14 éves, akkor kicsit több azért, 14 és fél, ez azért akkor egy félig felnőtt ember. Tehát simán el tudom képzelni, hogy igenis képes volt. Én is fraktóire mosolyogtam, hogy képzeljük őket. Egy ma 14 éves gyerek tehát ne így képzeljük el, hogy lelép a vonat elé az idiótája, tehát hogy ezek az nem így nőttek fel. Tehát simán lehet. A másik, hogy ugye a váltságdíj. Ezt a Bonfini óta mondogatjuk, hogy és abban sincs egyébként koherencia, hogy ugye Pogyebrád váltságdíjat kér Mátyás kiszabadításáért, azt elviszik a Morva határa, ott leszámolják, majd Pogyebrád visszaadja, mint a hozomány. Ennek mi az értelme? Elhozatom ide, ez rengeteg pénz, hogy visszaviszik. De van egy korabeli forrás, a 100 követnek a levele, Drezdai levéltárban, ami azt mondja, hogy Pogyebrád azzal bírta rá Mátyást az alkura, hogy ő kínálta fel a Mátyásnak a hozományát, és le is számolták ott a határon 50 000 forintot aranyban, 20-at ezüstben. Ezt eddig nem ismertük. Tehát szó sem volt arra, hogy innen viszik a pénzt és visszahozzák, hanem ő küldi azt a pénzt. Ezért mondtam azt, hogy megfinanszírozta. Tehát neki ez óriási érdeke volt, hogyha a lányának a férje magyar király lesz, amire így jó esély van, akkor az ő esély is megnőnek a csetrumra. Én ezt így képzelem, és szerintem Mátyás már ekkor is volt annyira okos ember, hogy ebbe bele tudta látni a saját hasznát is. Tehát, és ezért nem volt szükség arra, hogy segítség egyébként. Megkezdem a Szilágyi, vagy a hunyadiak elég szép summát felhalmoztak az eltelt 10 évben. Ugye amikor a Hunyadi László kivezése után a Újlaki lesiett Temesvárra, akkor azt írja a forrásunk, hogy azért, mert ott volt a hunyadiaknak a kincstára. Tehát a pénzverésből, a sóból, ebből ott volt az ézseton, tehát nem kellett. Azért valamiből elhozta azt a 10 000 embert Budára, hogy keresztülje a választást. Demokratikusan és titkosan nyilvánvalóan, tehát hogy mondhat bárki ellen, csak akkor ott a bárd. Tehát, hogy volt. És ezzel válaszoltam a pénzre is, meg hogy ki volt mellett. Tehát én azt gondolom, hogy igenis benne van. A személyzeti politikában meg azban nincs benne konzisztencia. Tehát, hogy egyiket igen, Tuz Jánost ugye kegyvesztetté teszi, vagy elengedi. Aztán ugye előzi Velencébe. Megjegyzem, nem is jön többet vissza. Növényi az emigráns. Tehát elmegy Velencébe, emigrál, ugye Mátyás jóváhagyásával, egy fillért nem kap, az sem, ami egyébként jár neki az állagösszeget, és Ulászló hívja, nem, eszébe is visszajönni, annyi elég volt Magyarországból. Ugyanakkor Rozgonyi János, aki országbíró lesz,
Mátyás kedvence. 67-ben azt írják a követek, hogy azért féltékeny Szapolyai, mert a Rozgonyi Jánost pártfogója Mátyás. Rozgonyi Jánosnak a testvére Rénold ott volt Hunyadi László lefejezésénél. Ő hozta a királyi katonaságot, hogy elfogják a két hunyadi testvért. A másik tesó Osvát Erdélyben, 57-ben Szilágyének a legfőbb ellenfele, a királycsapatokat vezeti. Ha van család, amelyikre azt mondhatom, hogy na ők nem, az a Rozgonyi. És kit imád Mátyás? Rozgonyi János. Országbíróként hal meg Regensburgban, vagy nem azt mondom, Regensburgban a birodalmi gyűlésen. Tehát, hogy egyik, az apámnak a jó barátját, azt számításba kényszerítem, Velencébe, a legnagyobb ellenfelemnek a testvérét pedig pártfogolom és országbíróvá teszem. Tehát valószínűleg ezt nem értették, hogy ki az, aki, hogy mikor kell szerinteni, hogy a főnöknek elborul az agya is most, akkor nincs egy kicsoda. Tehát, hogy valószínűleg ez zavarta az embereket, és ezért nem, az, hogy persze emel föléket, azért nem a semmiből emel föl, mert ezek a többség azért komoly ember volt. Tehát nem azért olyan, van egy-kettő, aki tényleg, Kinizsi Pál, ő sem ugye Molnár legény azért, hanem egy abaúji kisnemes. Megkezdeni ezekkel értett mindig szót Mátyás. Ha megnézzük, hogy kikkel értett mindig szót, az Kinizsi Pál, meg Ország Mihály Nádor, akik ugyanolyan szelfőjelek voltak, mint Mátyás. Tehát láthatóan azokkal tudott szót találni, akik úgy jöttek, mint ő. És ugye a jellem, amit mondtál, hogy a krétai érseknek van 62, mikor a koronáról tárgyalnak ugye Grazban, akkor van ez a híres Landó-féle jelentés, és abban pontosan azt írja egyébként, hogy felsorolja, mik a király erősségei, és mik a gyengeségei. És mi az első gyengeség, hogy nem túl nemes havasalföldi családból származik. Na most ezt naponta elmondták, először a személybe, aztán már csak a háta mögött, ezt nyilván a személyiségét azért torzítja. Tehát van egy kompenzálás, hogy lehet, én tudom, hogy hozzád képest senki vagyok, de én vagyok a király. Ezt ne felejtsük már, öcsém, mondaná Norbi. Tehát, hogy azért, és ez nyilván van egy ilyen személyiség meghasadás benne, hogy kompenzálni kell, sokáig kell kompenzálni, mikor a feleségekkel is kompenzálni kell. Tehát Kázmér is elküldi a búzsba, ugye, hogy mit akarsz te a lányommal. Ugye Kunigunda, Frigyes, ugyanez, tehát, hogy egy Habsburgot adjak, és nem véletlenül végig is ugye a törvénytelen származású nápolyi királylányát kapja meg, aki pontosan tudja, hogy milyen megküzdeni azzal, hogy te törvénytelen származású vagy. Tehát, hogy valószínűleg a személyiségek ezért is torzulnak el valamennyire, hogy van ez a kompenzálás, hogy nyilván aztán már végén senki nem mert a személyén mondani, de azért a hátam mögött összesugtak, hogy azért egy új laki. Akkor tulajdonképpen Mátyás volt a magyar királyság történetében az az egyetlen király, Hát ott mindenkitől kékfértek. Olyan kékfér, igen, mint egy Anjounak nyilván nem volt. Igen. volt, ha bár hallottak, holott, nem is tudom, valahol olvastam olyan pletykát, hogy nem is az apja volt az apja. Hát ez messze vezette minket szerintem. Igen, ilyenek, hogy Cillei volt igen, meg sok ilyen van, meg Zsigmond a nagyapja, a Cillei az apja, stb. De hát ezeket nehéz összehozni azért. Meg az igazság, hogy a Zsigmond is, ha tényleg ő volt a nagyapja, még ha törvénytelen is. Hát ha valakinek ezt érdekében állt volna, ez a Pót Mátyás. Az öreg apa, a nagyapám az luxemburgi Zsigmond római császár volt, akkor is, ha balkézről való. Hát ezt, ha valaki kijátszhatta volna, akkor az ő lett volna. És sosem tett rá utalást. Pláne nyugaton, mert Magyarországon mondjuk, hogy a nyugaton a történet származását, a burgundi hercegi fattyok azok viselték boldogan ugye a tört címerüket, és hatalmas karriereket csináltak. Tehát, ha más nem, akkor ott, hogy figyelj már, hát azért mégiscsak a császár volt a nagyapám, de egyszer sem mondta. Köszönjük szépen. Kénytelen vagyok az állandó poénomhoz visszatérni, hogy a levéltári délutánokat tartsuk meg levéltári délutánokká. Úgyhogy szeretném megköszönni mindenkinek a kérdéseket, nagyon aktív és nagyon érdekes diskurzus alakult ki a kérdéseknek és a hozzászólásoknak köszönhetően. Engedjék meg, hogy még egy percig raboljam csak a türelmüket. Először is szeretném megköszönni még egyszer Pálosfalvi Tamásnak az előadást. És a rendkívül kitartó válaszokat, valamint szeretném felhívni a figyelmüket, hogy a következő alkalom november 12-én, szintén kedden 17 órától ugyanitt lesz. Következő előadónk Cétort Norbert főlevéltáros lesz, aki Mohács emlékezete Brodarics István levele első Ferdinánd királyhoz címmel tart előadást. Nagyon szépen köszönöm, hogy ma velünk tartottak, várjuk Önöket vissza, viszontlátásra! Én is köszönöm szépen.